reggelt! 사무엘상을 좀 Ma délelőtt szeretnénk együtt megkeresni Sámuel első könyve, 20장. 20. fejezet. Sámuel első könyve, 20. fejezet. 한 장만. 42. egy versét szeretném felolvasni. Akkor mondta Jonatán Dávidnak, eredj el békességgel, mivel hogy megesküdtünk mind a ketten az Úrnak nevére mondván, az Úr legyen köztem és közted, az én magom között, és a te magod között örökre. 41절. 43절까지. Ja. Felkele ezután és elméne. Jonatán pedig bement a városba. 이 성경은 이제 예수님에 대해서 이야기를 하는 겁니다. Ez a Biblia Jézusról ír, Jézusról szól. 전체가 다. Az egész Biblia. 그러니까 이제 신약 성경만 예수님에 대해서 이야기하는 게 아니고. Nem csak az új szövetség ír ugye Jézusról, 구약 성경도 전체가 다 예수님에 대해서. hanem az Ószövetség is mind Jézusról szól. 근데 구약 성경을 읽어보면 예수님에서 이야기한다는 느낌을 못 받을 때가 많아요. De azért többször érezzük, amikor az Ószövetséget olvassuk, hogy nem, mint hogyha Jézusról beszélnem. 뭐 예를 들면 이사야서를 읽어보면 뭐 예수님에 대해서 이야기한다는 느낌을 받을 때가 많은데. Ja, amikor az Ézsaiás könyvét olvassuk, akkor érezzük, hogy Jézusról utal. 뭐 예를 들면 뭐 이사야 53장은 뭐 누가 읽어도 예수님에 대한 이야기잖아요. Ugye Jézusra utal, de amikor... 이사야서 53장을 읽으면 Ja. De az Ézsaiás, hogy 53. fejezetét olvasjuk, akkor bárki is ugye észrevehet, hogy Jézusra utal. 그래서 지금도 여러분 이게 진짜입니다. De, és ez is ugye tényleg igaz, 지금도 이스라엘에는 유대인들은 이사야 53장을 못 읽게요. Izraelben még mindig a mai napig nem engedik meg, hogy az Ézsaiás 53. fejezetét olvassák. A zsidók. 그 유대교 안에서 이걸 못 읽게요. Ugye a zsidó vallásban meg van tiltva, hogy azt olvassák. 이거는 랍비가 있을 때만 같이 읽을 수 있어요. Csak akkor lehet együtt olvasni, amikor a rabbi is ott van. 그러나 개인적으로 절대로 못 읽자. De ugye személyes, egyénileg ugye nem engedik. 지금도 그래요. De még mai napig is így van. 왜냐하면 이사야 53장 읽어보면 이건 그냥 예수님에 대한 이야기니까. Miért? Mert ugye ha az 53. fejezetét olvasjuk, akkor nagyon nyilvánvalóan csak Jézusról szól. 그러니까 이제 우리가 구약을 읽을 때 이거는 예수님에 대한 이야기다라고 이제 느껴지는 것들도 있지만 이렇게. És amikor az Ószövetséget olvassuk, akkor ugye vannak olyan részek, amit tényleg nagyon nyilvánvalóan, egyértelműen ugye lehet látni, hogy Jézusról szól. 대부분은 안 그렇잖아요. De így többnyire nem ezt érzük. 그러니까 구약 성경 전체가 예수님에 대한 이야기한다 그러면 사람들이 잘 이렇게 이해를 못 해요. És ugye én azt ugye nyilvánítom, hogy az Ószövetség mind ugye Jézusról szól, akkor annyira nem tudnak könnyen így egyetérteni ezzel. 그것도 제가 이제 어떤 사람 만나니 그 사람은 자기 구약을 안 읽는데요. És ugye volt egy olyan emberrel, akivel találkoztam, és azt mondta, hogy ő nem olvassa az Ószövetséget. 왜안 읽느냐고. És úgy kérdeztem, miért nem olvassa az Ószövetséget? 신약은 읽으면 참 은혜스럽대요. Azt mondja, ha az Új Szövetséget olvasok, annyira kegyelmes számára. 너무 막 하나님의 사랑이 느껴지고 Tényleg Isten szeretetét érzi, Isten kegyelmét érzi abban. 뭐 이제 막 가난한 사람 병 고쳐주고 그도 뭐 어려운 사람 구해주고 막. Betegeket gyógyít, nehéz embereken segít. 근데 구약을 De 읽어보면 amikor az Ószövetséget olvassa, 막 죽이고 벌하고 megbüntet, megöl, megpusztít, 막 너무 잔인하게 보여요. és nagyon ilyen kegyetlennek tűnik. 그 자기는 구약을 싫대요. Ez azt mondja, hogy ő az Ószövetséget nem szereti. 신약만 좋대. Csak az Új 그 Szövetség. 자기는 구약을 안 읽는다. És ezzel azt mondja, hogy nem is olvassa az Ószövetséget. 그리고 구약의 하나님하고 신약의 하나님하고 좀 다른 것 같다고. És azt mondja, hogy az Új Szövetségben az Isten, meg az Ószövetségben is egy kicsit más. 그렇게 이야기하는 사람 만나봐. És találkoztam ilyen embert, aki így fejezte ki. 사람들 뭐 느끼기가 다 다르니까. Igen, hát mindenki másképpen érzi. 근데 신약에서 이야기하고 신약에 계셨던 예수님이 De az a Jézus, aki az Új Szövetségben volt, 그 예수님이 뭐라고 이야기하냐면 성경이 나에 대해서 이야기하는 거 그래 이야기해. az a Jézus azt mondta, hogy ez a Biblia rólam szól. 그때 예수님이 말씀하실 때 구약 성경밖에 없었어요. De abban az időben, amikor Jézus volt, ott csak Ószövetség volt. 신약 성경은 예수님이 성천하시고 난 이후에 사도들에 의해서 쓰여지기 시작한 Mert az Új Szövetség miután Jézus ugye visszament, és azok után az apostolok által lett íródva. 그러니까
그 예수님이 이 성경이라고 할 때 그 성경은 구약 성경을 이야기해요. És amikor abban az időben, amikor Jézus azt mondta, hogy ez a Biblia rólam ír, akkor az Ószövetségre gondolt. 그러니까 예수님이 직접 이야기하셨단 말입니다. 이 구약 성경이 나에 대해서 이야기하는 Szóval 거예요. Jézus maga ő mondta ki, hogy ez az Ószövetség rólam ír. 자, 그러니까 신약만 예수님에 대한 이야기 아니고 구약도 예수님에 대한 이야기. Ezzel nem csak az Új Szövetség szól Jézusról, hanem ugyanúgy az Ószövetség is. 그러니까 우리가 구약 성경을 읽을 때 그 구약 성경 속에서 예수님을 발견하느냐 못하느냐는 아주 중요한 겁니다. Ezért nagyon fontos, hogy az Ószövetségben, amikor olvasjuk, felismerjük abban Jézust, vagy sem. 왜냐면 그 구약 성경에서 예수님을 못 발견하는 건 그거는 지금 그 껍데기만 알맹이는 모르고 껍데기만 읽고 있는 Mert 거예요. az, hogy az Ószövetségben nem tudtuk felismerni Jézus, az mit jelent? Hogy csak a külsejét ízlelte meg, csak a külsejét látta meg, de az igaz belső magját nem ízlelte meg, nem látta meg. 예를 들어서 우리가 이제 뭐 수박이나 멜론 생각해 보세요. Ez ugyanúgy például a görög dinnyére vagy a dinnyére gondoljanak. 자, 그러면 그 수박의 맛을 누가 정확하게 말할 수 있습니까? Akkor ki tudja mondani annak a pontos ízét a görög dinnyének, meg a sárga dinnyének? 그 안에 그 후시를 먹었을 때 Aki annak a gyümölcs húsát megkóstolta. 그게 진짜 그 수박의 맛이잖아요. Az ő igaz íze. 근데 만약에 그 안에 맛을 안 먹고 겉에 겉만 이제 핥아 먹고 De 있다면 valaki nem azt a gyümölcs húsát tesz, hanem ugye a héját ugye nyalogatja. 그러면 아이고 무슨 아무 맛도 없다고 그런 Jaj, mi 거예요. ez? Ez tök keserű, ez nincs íze. 그건 너무 우스운 일이죠. Ez egy nagyon nevetséges dolog, ha valaki azt mondja, hogy ez a dinnyének az íze. 그거는 수박의 맛이 아니에요. Az nem a dinnyének az íze. 당신은 지금 수박의 맛을 보고 이야기하는 게 De most 아니고 nem a dinnyének az ízét kóstolva mondod azt, hogy ez most jó vagy nem, 수박의 맛을 모르고 하느냐. hanem most nem ismered az igaz dinnyének az ízét és úgy 아니 beszélsz. 나 분명히 수박을 먹었어. Nem, az én kezemben tényleg dinnye volt, és én azt kóstoltam. 근데 진짜 수박은 아니죠. De az nem igazán a dinnyének az íze. a hé. 우리가 말하는 수박이라 할 때는 그 수박의 그 속을 이야기하는 Mert 거예요. amikor mi azt beszélünk, hogy jaj, milyen a dinnyének az íze, akkor a dinnyének a húsát tesszük. 그 사람이 맛보았던 그것은 버리는 거란 말입니다. És azt, amit ő nyalogatta a héját, az pedig egy kidobandó dolog. 자, 그것처럼 만약에 성경을 읽을 때 성경에서 구약 성경에서 예수님을 발견하지 못했다면 És amikor ugyanúgy van, hogy amikor az emberek olvassák az Ószövetséget, de az Ószövetségben nem ismerik fel Jézust, 그거는 그 사람은 지금 하나님의 말씀을 읽는 게 아니고 그냥 좋은 책을 읽는 거나 ő 마찬가지예요. most nem Isten Biblia könyvét olvassa, hanem csak egy könyvet, egy jó könyvet olvas. 왜냐하면 성경은 예수님에 대한 이야기인데 Mert a Biblia Jézusról szól, 구약 성경도 그런데 az Ószövetség is, 거기서 예수님을 못 발견했다. de ott nem ismerte fel Jézust, 그러면 그 사람은 지금 성경을 제대로 읽고 있는 게 아니죠. akkor ő nem igazán rendesen olvassa azt a Bibliát. 자, 그렇기 때문에 우리가 이 구약 성경에서 예수님을 발견하냐 못 발견하냐 정말 중요한 Ezért nagyon fontos, hogy az Ószövetségben Jézus fel tudja ismerni, vagy sem. 예를 들어 가지고 우리가 이제 노아 방주를 생각해 보면 Vagy ha például elgondolunk a Noé 그 bárkájáról, 사람들 그냥 노아 방주만 읽는 사람이 있어요. akkor vannak olyan emberek, akik csak a Noah bárkának a történetét 노아 olvassák. 시대 때 하나님이 방주를 짓기 위해서 그 노아와 그 가족들을 구원하셨구나. Ja, Noé idejében Isten megmondta, hogy a bárkát építsen milyen fából, és aztán ugye ők bementek. 그래서 노아 가족들이 구원을 받았구나. És akkor ők így kaptak üdvösséget. 그냥 그걸 그냥 노아의 iyagi로 És akkor, ez a Noénak a története. 그냥 노아 방주의 iyagi로만 Ez a Noénak a bárkájának a története. 그렇게만 알고 있어요. És akkor csak így ismeri ezt így. 그러면 그게 노아에 대한 이야기고 노아 방주에 대한 이야기지 그게 무슨 예수님에 대한 이야기야. Akkor az csak a Noénak a története, a Noé bárkájának egy történelme, de az nem Jézus története. 그런데 그거는 예수님에 대한 이야기란 말이야. De az, a Noé története, Noé bárkának története Jézusról szól. 왜? Miért? 자, 하나님은 그걸 통해 우리에게 예수님을 지금 이야기해주고 Mert 있어요. Isten most az a történet által Jézus mutatja be. 자, 사람들은 그걸 노아의 이야기를 했기 De 때문에 az emberek mivel csak egy Noé történetnek 아, olvassák, 그때 막 노아의 시대 때 정말 세상이 막 재앙으로 가득 찼는데 ja, Noé idejében akkor milyen gonosz volt a világ, 그래서 하나님 심판을 és 하셨는데 ez elítélte Isten a világot, 하나님이 노아와 그 가족들을 특별히 사랑하셔서 de különösen szerette a Noé és a Noé családját Isten, 그들을 특별히 선택하셨다. és ezért őket különösen kiválasztotta. 그러니까 노아와 그 가족들은 하나님 선택한 사람들이다. Szóval ők Isten kiválasztott emberei. 그렇게 생각한다는 겁니다. És akkor így gondol és így olvassa. 하나님이 노아와 그 가족들을
특별히 선택했다. hogy Isten különösen Noét és Noé családját különösen kiválasztotta. 나머지는 아니고. A többit nem. 그래서 하나님이 특별히 선택한 노아와 그 가족들만 심판에서 구원받았다. És ezért csak különösen ők menekültek el az ítélettől. 나머지는 다 A 죽었다. többi pedig így elpusztult. 자, 이렇게 생각을 해요. És akkor így gondolják. 노아와 그 가족들이 하나님이 특별히 선택했다. Szóval ugye az ő családját és a Noét ugye különösen kiválasztotta Isten. 사람들이 정말 많은 그렇게 알고 있습니다. Nagyon sokan így ismerik, 그거 아니에요. de nem így van. 그럼 하나님이 무슨 차별도 하십니까? De akkor ugye Isten személyválogató. 하나님은 차별도 하신 분이 아니라고 Ugye 그래요. ő nem az az Isten, aki személyválogató. 그럼 만약에 하나님이 노아와 가족, 야 너네는 내가 좀 마음에 들어. 딱 선택. 나머지는 다 필요 없어. 그렇다면 그건 차별도 하신 거죠. Mert ugye úgy volt, hogy ja, ti tetszettek, szóval titeket kiválasztanak, a többit nem. Akkor személyválogató. 그래서 제가 그런 사람한테 물어봅니다. És akkor az ilyen embernek akkor ugye megkérdezem, 정말 노아와 그 가족들을 선택하셨냐? igazán Isten csak azt a családot választotta ki? 선택하셨지. Igen. 그럼 내가 하나 물어보자. Akkor szeretném kérdezni, 만약에 그 노아와 그 가족들 하나님 선택한 사람이라면 hogyha tényleg ők Isten kiválasztott emberei, 그들은 어떤 상황에서도 구원을 받을 거 아니냐? akkor ők bármilyen helyzetben is ugye üdvösséget nyernek. 맞냐? Így van? 네, 맞지. Így van. 그러면 그들은 속필히 선택받은 사람이니까 방주에 안 들어가도 괜찮지 않느냐? Akkor, hogyha ők kiválasztott ember, akkor nem baj, hogyha például nem mennek be a bárkába, nem? 그럼 굳이 가족 방주 들어갈 필요 뭐 있냐? Minek kell akkor nekik bárkába menni? 선택받은 Ha 사람인데 kiválasztott emberek. 그 방주는 방주 안 들어가고 밖에 있었으면 어떻게 됐을 És 거 mi van, 아니야? hogyha ők nem mentek be a bárkába, és hogyha kimaradtak volna? 그럼 하고 그때부터 막 생각을 És 해요. onnantól kezdve kicsit kezdik gurítani az agyát, 왜 아무 생각 안 해봤거든. mert arra azért nem gondolt. 그러니까 선택받은 사람이라고 생각했거든. Mert csak annyit gondolt, ők a kiválasztott 그럼 emberek. 제가 그럼 물어봐요. És akkor így visszakérdezem. 그러니까 선택받은 사람은 다 구원받지 않느냐? A kiválasztott emberek azok mind megüdvözülnek. 맞냐? Így van? 아, 맞다고. Így van, meg 또 kiválasztott. 그러면 노아와 가족도 선택받았으니까. Igen, mivel akkor ők kiválasztottak, 그냥 방주 안에 안 들어가도 안 akkor 되냐? akkor nem lenne az, hogy akkor nem kell bemenninek a bárkába. 선택받았으니까. Mert kiválasztottak. 그럼 밖에 있으면 안 되냐? Nem lehet akkor kint maradjanak? 밖에 있어도 선택받은 사람 구원 받잖아. Mert ugye akik kint vannak, akik kiválasztottak, akkor még akkor is üdvösséget nyernek. 그럼 밖에 있으면 어떻게 되느냐? Akkor mi van, hogyha ők kint maradnak? 그때부터 뭐, És akkor, 뭐 어떻게 되느냐고. és akkor megkérdezem, na akkor onnantól hogy van? 방주 안에 안 들어가도 사냐고. Hogyha ha nem megy a bárkába, akkor is életben marad? 대답을 안 해요. És akkor nem válaszol. 내가 가르쳐 줄까요? És akkor elmondjam? 그럼 그렇게 뭐 이야기해봐라고. Jó, akkor mondja tovább. 당연히 죽지. Hát persze, hogy meghal. 당연히 죽지. Természetesen, hogy meghal. 그러면 선택받은 사람도 죽네? Akkor a kiválasztottak is meghalnak. 그럼 뭐 선택받은 사람도 밖에 있으면 죽고 선택 안 받은 사람도 밖에 죽고 그럼 뭐가 차이가 나냐? Kiválasztottak is, hogyha kimaradnak, meghalnak, ha nem kiválasztottak is, ha kimaradnak, hogy meghalnak, akkor mi a különbség? 너는 지금 전혀 성경을 모르고 있다. Ez azt jelenti, hogy most helytelenül ismerted azt a részt. 야, 하나님이 선택한 건 노아와 가족들이 아니다. Nem a Noé családja lettek kiválasztva. 하나님이 선택한 건 방주다, 방주. Amit Isten kiválasztott, az nem más csak, mint a bárka. 하나님 방주를 선택했다. Isten a bárkát választotta ki. 그리고 노아와 그 가족들은 하나님이 선택하신 방주 안에 들어갔다. És a Noé családja csak az a kiválasztott, Isten által kiválasztott bárkába csak bementek. 자, 모든 것들이 심판 아래 다 들어갔다. Mert mindenség is az ítélet alá került. 물 안에 있었다. Víz alá került. 다 멸망당했다. Minden elpusztult. 딱 하나만 멸망 안 Csak 당했다. egy dolog nem pusztult el. 그게 뭐냐? Az mi volt? 그게 방주다. Az a bárka volt. 방주만 물 위에 있었다. Csak a bárka volt a vízen. 왠지 아냐? Ugye víz felett. Ugye miért? 그 방주가 하나님 선택한 것이니까. Mert az volt a kiválasztott, ami Isten által kiválasztott. 그게 바로 예수님의 És 그림자다. az nem más, mint Jézus Krisztus jelkép. 하나님이 죄에서 모든 인류가 다 멸망을 당해야 되는데 Mert igazából a bűn miatt minden emberiségnek el kellett volna, hogy pusztuljon. 거기서 구원받을 수 있는 유일한 길 De 하나 mi az az egyetlen út, ami ebből meg tud szabadulni? 그게 방주였다. Az nem más, mint a bárka volt. 그러니까 자 내가 또 물어보자. És aztán akkor szeretném tovább kérdezni. 예를 들어 노아 가족이 안 들어가고 Tegyük fel, hogy Noé családja nem ment be a 그 bárkába, 시대에 가장 나쁜 놈 hanem abban az időben a leggonoszabb. 히틀러보다 더한 놈 Még a Hitlernél is durvább. 그런 놈 있다 하자.
Most tegyük fel, hogy van ilyen ember. 그냥 물론 지금 없었지만 Jó, 예를 드는 거야. igen, csak példaként. 그 시대에 가장 나쁜 놈. Tényleg mindenki ismerte, annyira gonosz. 근데 그 사람이 어떻게 방주에 대한 이야기를 들었다. De valahogy ő is hallott ezt a hírét a bárkáról. 그 사람 생각에 나는 어차피 나는 이 심판이 아니라도 나는 죽어야 되는데 멸망 당해야 Igazából, 되는데 ha nem is ez az ítélet, én nekem úgyis ugye meg kell, hogy halljak egyébként. 모든 사람이 나를 손가락질하니까. Minden ember mivel rámutat. 그래 나는 심판을 받아 생각한다. Ezért én is úgy gondolom, hogy nekem tényleg én ítéletre méltó ember vagyok. 근데 방주 안에 들어가면 사나? De ha bárkában megyek, élek? 정말 사실입니까? Tényleg életben maradok? Így van? 나 같은 놈도 방주 안에 들어가면 삽니까? Ilyen ember is, mint én, hogyha bemegyek a bárkába, életben maradhatok. 모든 사람이 나 손가락질하는데 Minden ember pedig rámutat, hogy te gazember. 우리 엄마도 나 Még az én 손가락질하는데 édesanyukám is rámutat. 세상에 있잖아요. 모든 사람이 손가락질해도 자기를 낳은 엄마는 그래 안 해요. Tudjátok, hogy lehet, hogy mindenki ugye rámutat, de az én édesanyám, aki engem szült, ő azért nem mutat rám. 다 욕을 해도 Mindenki, ha meg is káromolja, 근데 그 아이의 엄마는 그 사람의 엄마는 de annak az embernek az édesanyja, 자기 탓으로 생각해요. ugye ő magára fordítja. 제 아들 욕하지 마십시오. Az én fiamat ne tessék bántani. 제 아들 물론 잘못했지만 Igen, igaz, hogy ő hibázott, 제가 잘못 가르쳐서 de 그렇습니다. én rosszul tanítottam. 제가 잘못했습니다. Én vagyok a 그러니까 hibás. 저를 탓하십시오. Ezért inkább engem 벌하십시오. büntessenek, 제 engem 아이는 죄 kár. 없습니다. Az én gyerekemnek nincsen bűne. 그게 엄마의 마음. Ez az anyai szív. 그게 엄마의 마음. Ez az anyai szív. 다 손가락질해도 Mindenki, ha rá is mutat, 그 아이의 엄마만은 손가락질 de 안 해요. annak a gyereknek az anyja nem mutat rá. 그게 엄마의 마음이에요. Ez az anyjának a szíve. 여러분 그 엄마의 마음이 어디서 온 줄 압니까? De tudjátok, hogy ez az anyai szív honnan jött? 하나님에게서 조금 나온 거예요. Isten szeretetére kicsi lett oda adva. 그러니까 그 엄마의 마음보다 더 큰 비교할 수 있는 엄청난 사랑이 하나님 안에 있다는 걸 És 여러분 아셔야 돼요. csak ugye azt tudni kell, hogy az ilyen anyai szívnél sokkal nagyobb Isten szeretete van Istennél. 그러니까 우리가 그걸 딱 생각해 És 보면 ugye, ha ezt így elgondolkodunk, 방주가 있어요. akkor van ez a bárka. 그 방주 안에 자기 엄마도 손가락질한 사람이 Még egy olyan ember, aki még az anyukája is már ugye nem védte meg, hanem ugye rámutogat. 자 말했죠. 세상 모든 사람이 욕해도 엄마는 욕 안 한다고. Mondtam, hogy bárki is ugye, ha rámutogat, de az anyukája nem. 근데 그 엄마도 욕을 한다. De most már az anyukája is ugye rászól. 그럼 어떤 인간인지 알겠죠? Akkor lehet tudni, hogy most milyen emberről lehet szó. 근데 그런 인간이 있다고 해봐요. És tegyük fel, hogy van ilyen ember. 그럼 그 인간도 나는 우리 엄마도 날 욕해. És az ember azt mondja, még az anyukám is már engem feladott. 나는 아니야. Nekem már nincs mi reményem. 근데 내 같은 인간도 방주 안에 들어가면 됩니까? De ilyen ember is akkor bárkába mehet? 네. Igen. 그래서 진짜 들어갔다 생각해봐요. És tegyük fel, hogy még ő bement. 그래서 제가 물었어요. És akkor megkérdeztem. 자 그런 인간이 방주 안에 들어갔다 하자. Képzeljük el, hogy ilyen ember bement a bárkába. 노아와 그 가족도 안 들어갔는데 Még a női családja sem ment be. 그런 인간이 들어갔다 De 하자. ilyen ember ment be. 그러면 살겠냐 죽겠냐? Akkor szerinted életben marad, vagy meghal? 살겠습니까 죽겠습니까? Életben marad? 네, 살시오. Így van, életben marad. 왜요? Miért? 방주 때문에. A bárka miatt. 그 인간이 뭘 했냐가 중요하지 않아. Az nem lényeges, hogy az az ember most mit csinál, 지금 그 사람이 어디 있느냐가 중요한 거예요. hanem az a fontos, hogy az az ember hol van. 방주 안이냐 방주 밖이냐. Bárkában, vagy bárkán kívül. 하나님의 심판은 그렇게 내려왔거든요. Isten ítélete így lesz. 방주 안에 있느냐 밖에 있느냐 그게 중요했단 말이에요. Az a fontos, hogy a bárkában van-e, vagy a bárkán kívül van-e. 왜? 하나님이 선택하신 건 방주였기 때문에. Mert amit Isten kiválasztott, az csak az egyetlen bárka. 그게 예수 그리스도의 그림자. Az pedig a Jézusnak a jelképe. 하나님의 심판 때 하나님 딱 하나는 뭡니까? Szóval az ítélet napján mi az egy dolog, ami Istennek 네가 számít? 뭘 했느냐 중요하지 않아. Nem azt számít, hogy te mit csináltál. 왜요? 너는 태어날 때부터 죄인으로 태어났어. Miért te már a születésedtől fogva, hogy bűnben születtél? 그러니까 네가 뭐 했나 하나님한테 관심이 없어요. Ezért Isten nem érdekel, hogy te mit 왜? csináltál. 하나님 그 인간한테 기대를 아예 안 하세요. Mert Isten nem is számít, hogy nem is reménykedik az embertől. 너는 태어날 때부터 이미 죄인으로 태어났어. Te már születésedtől fogva bűnbe születtél. 너에게서는 악만 나와. Te belőle csak a gonoszság 그러니까 jön. 하나님 인간에게서 선을 기대 안 합니다. Ezért Isten nem is reménykedik az embertől jó. 인간이 기대하지. Az ember reménykedik abban.
하나님 기대를 안 De 하세요. Isten egyáltalán. 하나님 인간한테 이야기했어요 이미. Mert Isten már szólt az embernek. 인간 속에는 선이 없다고. Nem lakozik jó az emberben. 하나님 그렇게 Már 말씀하셨어요. Isten így szólt. 그런데 하나님 무슨 그 인간한테 선을 De 기대하겠어요? akkor az Isten egy embertől milyen jót várna el? 그래서 하나님이 기대하는 건 뭡니까? Ezért mi az, amit Isten csak elvár? 예수 그리스도. Jézus Krisztus. 하나님이 선택하신 딱 한 분. Az az egyetlen egy, amit Isten kiválasztott. 그분을 이 땅에 보내셨고. És azt küldte le erre a földre. 네가 저 인간을 위해서 모든 걸 다 해라. És te tegyél mindent ezekért az emberekért. 자, 그래서 예수님이 그걸 다 이루었어요. Mindent, és azt mindent el is végzett. 다 이루었다고 돌아왔어요. Ugye a kereszten úgy halt meg, hogy elvégeztetett. 자, 그러면 예수님이 여기 계십니다. És akkor itt van ez a Jézus. 하나님이 선택하신 분. Isten kiválasztott. 그게 방주란 말입니다. Az nem más, mint a bárka. 그러면 그 당시에 노아 때는 방주 안에 들어가느냐 안 들어가느냐에서 사느냐 죽느냐 Akkor abban az időben, ahogyan azon dőlt el, hogy életben maradt vagy sem, hogy a bárkába bemegye vagy sem, 그럼 뭘 의미하느냐? ez mit jelent? 예수 안에 들어가느냐 안 들어가느냐. Hogy valaki Jézusba bemegye, vagy sem. 이제 그거는 우리 이런 육체적으로 들어가고 안 들어가는 게 Ez nem 아니고 most fizikailag, hogy annak most belépek oda, vagy nem, 이게 우리 마음에서 이루어지는 hanem ez a szívünkbe történik meg. 믿음으로 말입니다. Hitáltal. 자, 저 예수님이 하신 일, 저 예수님이 나를 위해서 나를 구원하시는 일을 다 하셨는데 Igen, az a Jézus az én megüdvözítésemért ugye mindent megtett. 내가 그걸 받아들이느냐 안 Én 받아들이느냐. azt most befogadom, vagy nem fogadom be. 아, 저분이 나를 위해서 죽었구나. Ja, ez a Jézus halt meg érettem. 내 죄를 위해서 죽었구나. Az én bűnemért meghalt. 저분이 예수님이 내 죄를 위해서 죽었다는 걸 뭘로 증명했습니까? És ezzel mivel bizonyította, hogy ő meghalt az én bűnömért? 자기 죄 때문에 죽은 게 아니고 내 죄 때문에 죽은 걸 뭘로 증명했습니까? Mivel bizonyította, hogy nem az ő saját bűnért halt meg, hanem a mi bűneinkért? 뭘로 증명했죠? Mivel is bizonyította ezt? 그렇죠. 부활로. Így van, a feltámadással. 자, 예수님이 내 죄 때문에 죽은지 자기 죄 때문에 죽은지 우리가 어떻게 Mert mi 알겠어요? honnan tudhatjuk, hogy Jézus a saját bűnért halt meg, vagy a mi bűneinkért? 그러니까 예수님 당시 때 사람들이 바리새인 서기관들 제자들이 예수님 지죄 때문에 죽었다 다 그렇게 말했잖아요. Ezért az ottani, az akkori emberek, az izrael népek, meg a farizeusok, az írásosok azt mondják, hogy az ő saját bűnért halt meg. 지죄 때문에 죽은 거라고. Az ő saját bűne miatt halt meg. 그렇기 때문에 예수님의 부활을 철두철미하게 숨겨야 됐단 És 말입니다. ezért kellett teljes mértékben elrejteniük Jézus feltámadását. 왜? Miért? 예수님이 부활한 게 딱 예수님이 부활한 게 다 알게 되면 Mert hogyha mindenki megtudja, hogy Jézus feltámadott, 그건 뭘 증명하는 겁니까? azzal mit bizonyít? 그건 자기 죄 때문에 죽은 게 아닌 걸 증명하는 거예요. Azzal bizony, hogy nem az ő bűnért halt meg, 우리 때문에 죽은 거. hanem miértünk halt meg. 우리 때문에 죽었기 때문에 부활을 할 수 있는 거예요. És mivel miértünk halt meg, azért tud feltámadni. 우리 인간들 중에 죽었다 부활하는 인간이 있습니까? Van az emberek közül, aki fel tud támadni? 누가 부활했습니까? Ki támadott? 누아가 부활을 했습니까? 노예 támadott 아브라함이 fel. 부활을 했습니까? 아브라함. 다윗이 부활을 Dávid. 했습니까? 누가 부활을 했습니까? Ki támadott fel? 인간들 중에 아무도 부활을 Az 못해요. emberek közül senki nem tud feltámadni. 왜요? Miért? 다 지죄 때문에 죽거든. Mert mindenki a saját bűne miatt halt meg. 근데 예수님은 부활로 자기 죄 때문에 죽은 게 아니고 우리의 죄 때문에 대신 죽은 걸 증명해 줬단 De a 말이에요. feltámadással Jézus bebizonyította, hogy nem az ő saját bűnéért, hanem a mi bűneinkért. 그래서 예수님의 맞아요. 부활을 통해서 내 죄가 완전히 완벽하게 해결됐고 És ezért a Jézus feltámadással tökéletesen el lett törölve az én bűnöm, 우리가 의로워졌다는 걸 알 수 있다는 és 겁니다. lehet tudni, hogy mi így lettünk igazakká. 예수님의 부활로. Jézus feltámadásával. 그래서 사단이 가장 싫어하는 게 뭡니까? És hát mit utál a legjobban? 예수님이 부활했다. Az, hogy Jézus feltámadott. 그리고 우리가 정확하게 알고 믿어야 되는 게 뭡니까? És mi az, amit pontosan tudni kell? 아, 예수님이 나를 위해서 죽었고 Az, hogy Jézus én értem meghalt, 그걸 증명하시려고 부활하셨다. és az, hogy ezt bebizonyítsa, feltámad. 예수님의 부활이 내 죄가 끝이 난 걸 이야기해 준단 말입니다. Az, hogy Jézus feltámadása bizonyítja azt, hogy az én bűnömnek vége lett. 그리고 의로워진 걸 증명해 줬다. És bebizonyítja, hogy én igazzá lettem. 우리가 그걸 믿는 거예요. És mi ebben hiszünk. 그걸 믿을 때 우리 예수님 안으로 들어가는 거란 말입니다. És abban a pillanatban, amikor ebben hiszünk, Jézusba bemegyünk. 왜? 예수님이 죽은 게 나 때문에 죽었으니까. Mert a Jézus halála én miattam történt. 그럼 뭘 의미하는 겁니까? Ez mit jelent? 예수님의 죽음이 그냥 예수님의 죽음이 아니고 Szóval a Jézus halála nem csak a Jézus halála, 나의 죽음을 이야기한다. hanem az én halálomat is jelenti.
예수님이 죽을 때 나도 같이 죽었구나. Jézussal együtt én is meghaltam. 그래서 내 죄가 끝이 난 거죠. Ezért lett vége az én bűnömnek. 내가 죽었는데 Mert én is együtt 자, meghaltam. 죄의 싹은 사망이랬잖아요. Mert azt mondja, a bűn zsoldja az a halál. 그럼 내가 죽었단 말이에요. Akkor én meghaltam. 그럼 죄에 대한 값을 내가 지불했다는 거지. Akkor én a bűn zsoldját én azt kifizettem. 그리고 예수님과 함께 부활했단 És 말입니다. úgy Jézussal együtt feltámadtam. 예수님과 함께 Jézussal együtt. 예수님 안에서 Jézusban. 그게 새로운 피조물란 말이에요. Ez az új teremtmény. 이게 새 사람이란 말이에요. Ez az új ember. 나는 이 사실을 믿는 믿음으로 산다는 거죠. És én már ebben való igazságban, ebben az igazságban való hittel élek. 내 육체가 달라진 게 아니고 Nem az én fizikai testem változott 내 meg, 마음이 변한 거죠. hanem az én szívem változott meg. 뭘로? Mire? 예수님의 죽으신과 부활을 믿는 믿음으로. Abban a hitben, hogy Jézus halála és a feltámadásában való hitben. 그래서 사도 바울이 그렇게 이야기하잖아요. Ezért a Pál apostol azt 이걸 mondja, 한번 쳐다볼까요? ezt jó lenne, hogy együtt megkeresnénk. 자, 갈라디아서 2장. A Pál levele Galácia beliekhez második fejezete. 갈라디아서 2장. Pál levele a Galácia beliekhez, 자, 2장 20절. második fejezet, 22. 아니, 20절. Ja, második fejezet, 20. vers. Krisztussal együtt megfeszítettem, élek pedig többé nem én, hanem él bennem a Krisztus. Amely életet pedig most testben élek, az Isten fiában való hitben élem, aki szeretett engem és önmagát adta érettem. 예. 이 말이죠. Erről volt szó, amit most mondtam. 사도 바울은 이걸 정확하게 깨달아 알고 És 있다. Pál apostol ezt pontosan felismerte. 아, 내가 예수님과 함께 죽었구나. Ja, én Jézussal együtt meghaltam. 여러분, 내가 하나 물어볼게요. Szeretném kérdezni. 자, 우리가 그냥 육체적으로 생각할 때, Ha csak ilyen fizikailag gondolunk, 시간적으로 생각할 때, csak időben gondolunk. 자, 예수님이 십자가 못 박혀 죽으실 때, Amikor Jézus meg lett feszítve, 진짜 예수님 십자가 못 박히셨을 때, és amikor tényleg Jézus meg lett keresztre feszítve, 그때 사도 바울은 뭐 했죠? akkor Pál apostol mit csinált? 그때는 바울도 아니었어요. Még akkor nem is volt Pál, 사울이었어요. csak Saul volt. 뭐 했죠? Mit is tett? 사울이 예수님을 믿었습니까? Saul hitt Istenben? 사울이 예수님을 따랐습니까? Követte Saul Jézust? 뭐 했죠? Mit tett? 예, 핍박했잖아요. Ahogy mondjátok, így van, üldözte. 그리고 예수님 믿는 사람 다 미친놈이라고 취급했잖아요. És mindenkit őrültnek gondolt, aki hívő volt. 근데 예수님 죽을 때 지가 죽었다고? És amikor Jézus meghalt, ő is meghalt. 언제부터? Mikortól? 만약에 내가 그 당시에 살았다면 Ha én abban az időben értem volna, 바울이 제가 예수님 십자가 죽을 때 나도 죽었습니다. 막 이렇게 és 설교하면 amikor Pál így prédikál, hogy jaj, amikor megfeszítetted, én is Krisztussal együtt megfeszítettem. 내가 질문 잠깐만요. Elnézést, egy pillanat. 질문 Van 있습니다. egy kérdésem. 예수님이 죽을 때 당신이 죽었다고? Amikor Jézus keresztre lett feszítve, te is együtt meghaltál? 장난해? Most viccelsz velem? 예수님 죽을 때 네 어디 있었는데? Amikor Jézus meghalt, te hol voltál? 네 뭐 했는데? De mit csináltál akkor? 근데 네가 야 다른 사람 몰라도 베드로가 그렇게 말하면 그렇게 말할 수 Ha 있겠지만 Péter mondhat ilyet azért. 그 베드로도 지가 그때 예수님 죽을 때 지가 도망가가지고 지가 말 안 하고 가만히 있잖아. De most ő is most csöndben van, mert ő is ilyen elárulta, és akkor most így 아니 그 저기 megtagad대. igen, megtagadta, és most ő is ugye emiatt most ilyen csöndben van. 근데 니는 니는 핍박했잖아. De te üldözted őt. 니는 예수님 미친놈이라고 De 했잖아. azt mondtad, hogy őrült ember. 니 예수님 믿는 사람 다 미친놈이라고 했잖아. És mindenkit őrültnek tekintettél, aki hitte benne. 근데 그때 예수님 너도 죽었다고? És akkor amikor Jézus meghalt, te is együtt meghaltál. 너는 그런 말 하면 안 돼. Neked nem szabad ilyet mondanod. 내가 뭐 질문을 그렇게 말하지. És akkor én így ezt kérdezném tőle. 그럼 사도 바울은 뭐라고 하겠어? Akkor Pál apostol mit mondaná erre? 믿음으로 되는 겁니다. Igen, az hit által végződik be. 예, 그때 예수님이 십자가에 죽을 때 저는 예수님이 나를 위해 죽은 줄 몰랐어요. Igen, amikor Jézus meghalt a kereszten, én nem tudtam, hogy én értem halt meg. 그래서 정말 저는 미친놈이라고 생각했어요. Ezért én tényleg őrültnek is gondoltam őt. 그래서 핍박했습니다. És ezért is tényleg üldöztem. 근데 지금은 제가 믿습니다. De most én már hiszek benne.
예수님이 나 때문에 죽은 사실을 Az, hogy Jézus én értem meghalt ebben az igazságban. 그건 변함이 없습니다. Ebben pedig már nincsen változás. 예수님이 나를 위해서 나를 대신해서 죽었어요. Hogy Jézus én helyettem meghalt. 네, 저는 나중에서야 그 사실을 깨닫게 됐어요. Igen, én későbbiekben ismertem fel ezt az igazságot, 정말 하나님의 은혜로 이걸 깨닫게 됐어요. és tényleg Isten kegyelméből én ezt felismertem. 그래서 저는 이제 이걸 믿습니다. És én ezért most már ebben hiszek, 예수님이 나 때문에 죽었다. hogy Jézus én értem meghalt. 그리고 그때 내가 예수님과 함께 죽었다는 거. És én is együtt vele meghaltam. 난 그걸 이제 믿습니다. Én már ebben hiszek. 자, 바울이 이렇게 대답할 거라는 거. És Pál így fog válaszolni erre. Így válaszolna. 자, 우리가 제가 조금 전에 이제 방주 이야기를 하면서 이 방주는 예수님의 그림자다 이렇게 Ahogyan a 말씀드렸어요. bárkáról ugye beszéltem, mondta, hogy a bárkának a jelképe az Jézus 자, Krisztus. 이것처럼 성경은 모든 곳에 다 예수님에 대해서 이야기를 해주고 És 있습니다. így, ahogyan ezt mutatja, hogy a Biblia egész területéről ugye így mutatja be Jézus. 그래서 우리가 이 성경에서 예수님을 발견하는 건 아주 중요한 겁니다. Ezért nagyon fontos a Bibliában, hogy felismerjük Jézust. 자, 제가 이제 잠깐 이제 주한이가 지난주에 있었던 이제 인터내셔널 교회 집회에 대한 이야기 잠깐 했는데. Ugye Csuhán is ugye mesélte előbb, hogy ahova mentünk táborban. 예, 이제 거기 제가 이제 사울하고 다윗의 관계에 대해서 좀 이야기를 했습니다. És ott ugye Saul és a Dávidnak a viszonyáról beszéltem. 자, 오늘 저는 여기에 사울과 다윗 관계뿐만 아니고. De itt most nem a Saul és a Dávidnak a viszonyáról. 자, 사울의 아들이 누굽니까? Ki is Saul fia? 자, 요나단이죠. Igen, Jonadán. 자, 사울에게는 아들이 몇 명이 있었는데, Saulnak ugye volt pár fia, 자, 그 중에 한 명이 요나단이었습니다. azok közül Jonadán. 요나단 사울의 첫 번째 아들이었어요. És az volt az első fia Jonadán. 그렇기 때문에 사울의 뒤를 이어 왕이 될 수 있는 사람이었습니다. Ezért ő volt az egyik, aki ugye követhette a Saul királynak az utódjaként. 자, 그런데 이제 요나단이 다윗을 처음 만나기 전까지. De Jonadán mielőtt Dáviddal találkozott volna. 자, 요나단은 사울과 늘 함께 했었고. De ugye Saullal mindig ugye együtt 자, volt. 사울을 아버지니까 사랑했겠지요. És ugye mivel az apja ezért ugye szerethette. 또 사울을 따랐다는 겁니다. És ugye követte. 자, 그러다가 어느 날 다윗을 처음으로 알게 됩니다. De egy nap megismerte először Dávidot. 다윗 처음 만났다는 거예요. Az első találkozás. 그리고 다윗을 처음 만나서 다윗을 알게 되면서 És amikor először találkozva megismerte Dávidot, 다윗을 정말 사랑했어요. nagyon-nagyon szerette Dávidot. 자, 이제 그걸 한번 보여드려요. És akkor ezt meg is szeretném mutatni. 자, 우리가 사무엘상 18장을 한번 보여요. A Sámuel első könyve 18. fejezetét nézzük 18. meg. Sámuel első könyve 18. fejezet. 18장 1절부터 18. fejezet első versétől 5절까지 읽겠습니다. 5. versig felolvasom. Minek utána pedig elvégezte a Saullal való beszélgetést, a Jonatán lelke egybefort a Dávid lelkével, és Jonatán úgy szerette őt, mint a saját lelkét. És Saul magához vevé őt azon a napon, és nem engedi, hogy visszatérjen atya házához. És szövetséget kötének Jonatán és Dávid egymással, mivel úgy szerette őt, mint a saját lelkét. És Jonatán levetté felső ruháját, amely rajta volt, és Dávidnak adta, sőt hadi öltözetét is, saját kardját, kézivét és övét. És elméne Dávid mindenüvé, ahova Saul küldé, és magát eszesen viseli vala, és Saul a harcosok fölé tevé őt, és kedveslőn az egész nép előtt, és a Saul szolgái előtt is. 자, 여기 보면 이제 요나단이 처음에 다윗을 딱 만나서 다윗을 딱 알게 되면서 Amikor Jonatán először ugye találkozott Dáviddal, és amikor megismerte először őt, 요나단이 다윗을 정말 사랑했다 나와 있어요. azt írja, hogy nagyon-nagyon szerette Dávidot. 정말 요나단이 다윗을 사랑했어요. Jonatán tényleg szerette Dávidot. 그리고 자기에게 있는 좋은 것들을 막 주기 시작했어요. És ami neki volt jó dolgai, az mind elkezdte odaadni. 자, 여기 보면 이제 요나단도 다윗을 정말 Itt 사랑했지만 lehet látni, hogy Jonatán is nagyon szerette Dávidot, 이때까지만 해도 사울도 다윗을 사랑했습니다. de még ebben az időben még Saul is szerette Dávidot. 그리고 온 이스라엘이 다윗을 사랑했다 했습니다. És ugye az egész Izrael nép szerette Dávidot. 자, 이때까지 그렇죠. Ez idáig az időszakig. 자, 그러다가 이제 뒤에 좀 시간이 지나면서
이제 사울이 다윗을 미워하기 시작. És idők múltával elkezdi megutálni Saul Dávidot. 자, 사울이 왜 다윗을 갑자기 미워하기 De 시작했습니까? hirtelen miért kezdte megutálni Saul Dávidot? 뭐 다윗이 사울한테 큰 잘못을 했습니까? Dávid valamit nagyot elkövetett hibát Saul ellen? 큰 죄를 지었습니까? Vagy nagy bűnt követett el Saul ellen, Dávid? 왜 사울이 다윗을 미워하기 Miért 시작했습니까? kezdte el megutálni Saul Dávidot? 그죠? Így van, ugye? 자, 다시 말해서 사울이 왜 다윗을 미워하기 Szóval 시작했냐면 még egyszer mondva, miért kezdte megutálni Saul Dávidot? 근데 사울이 사람들 모든 백성들이 자기보다도 더 다윗을 사랑하는 걸 봤습니다. Mert látta, hogy az egész nép nála jobban kedvelik Dávidot. 자, 그러면서 야, 이렇게 가면은 이제 백성들이 나를 버리고 다윗을 왕으로 삼겠구나 이런 생각이 És akkor 들었어요. ilyen gondolat támad, hogy ha így megy tovább, akkor az Izrael nép ugye Dávidot fogják jobban kedvelni, mint én, mint engem. 그러니까 이제 그 다음에 생각이 어떻게 갑니까? És ezért a következő gondolat mire jutott? 야, 그렇다면 다윗이 왕이 되는 게 맞다. Akkor az a helyes, hogy igen, a Dávidnak kell király lenni. 근데 나는 이스라엘 백성들이 나를 좋아해서 가장 좋아해서 내가 왕이 된 게 아니고 De én nem azért lettem király, mert az Izrael nép engem szeretett a legjobban, 하나님이 나를 왕으로 세웠다. hanem Isten állított engem királlyá. 그러니까 하나님한테 물어봐야 되겠다. Ezért akkor meg kell kérdeznem Istent, 하나님, 지금 모든 백성이 나보다 다윗을 더 사랑합니다. hogy Istenem, most az Izrael nép jobban szeretik Dávidot, mint engem. 그런데 이스라엘 백성들이 나를 왕으로 물론 이스라엘 백성들이 물론 왕을 원했지만 이스라엘 백성들이 나를 선택한 건 아니지 않습니까? Igen, és az Izrael nép akart király, de nem az Izrael nép engem választott, 하나님 당신이 나를 선택한 거 hanem 아닙니까? Istenem, te választottál engem. 그래서 제가 왕이 된 거 아닙니까? Ezért lettem király, nem? 그런데 지금 이스라엘 백성들이 저보다 다윗을 훨씬 사랑합니다. De most az Izrael nép sokkal jobban szeretik Dávidot, mint engem. 그리고 제가 봐도 다윗이 정말 저보다 훨씬 낫습니다. És én is úgy látom, hogy Dávid sokkal jobb nálam. 그래서 저도 뭐 다윗이 왕이 되는 게 맞다고 생각합니다. És én is azt gondolom, hogy így van, Dávidnak kell király lenni. 그런데 저를 왕으로 세운 건 하나님 당신이지 De Istenem, te 않습니까? vagy, aki engem királyá tettél. 하나님 당신이 뭘 원하십니까? Akkor Istenem, te mit akarsz? 하나님 당신도 정말 다윗을 원하십니까? Tényleg te is Dávidod akarod? 뭐 당신이 만약에 다윗을 원하신다면 내가 왕으로 있는 게 이게 잘못된 거죠. És ha te is akarod, akkor az már helytelen, hogy én vagyok most király. 그렇다면 근데 만약 당신이 제가 계속 있는 걸 왕 원한다면 저 왕이 되는 거 De 원하신다면 ha te tovább szeretnéd, hogy én legyek a király, 이스라엘 백성들이 뭐라 하는데 뭐가 중요하겠습니까? akkor mi fontos, hogy az Izrael nép mit akar, meg ők mit szeretnek? 내 생각이 뭐가 Mi 중요합니까? fontos az én gondolatom? 이스라엘 백성이 나를 왕으로 세운 것도 아니고 Nem is az Izrael nép választott engem királyá. 내가 원한 것도 아니고 Meg nem is én akartam, 하나님이 나를 왕으로 hanem 세웠는데 Isten, te akartad, és így lettem király. 하나님이 뭘 원하시는지 저는 정확히 알고 És én 싶습니다. szeretném pontosan tudni, hogy Istenem, te mit akarsz. 정말 사울이 하나님을 믿었다면 Ha tényleg Saul hitt volna Istenben, 이렇게 하나님 앞에 나갔어야 했어요. akkor így kellett volna kimenni Istenhez. 근데 사울은 그렇게 하지 않았어요. De Saul nem ezt tette, 사울은 자기 생각을 따라갔어요. hanem Saul az ő gondolata után ment. 자기가 어떤 생각이 들었어요? Milyen gondolata támad? 백성들이 다윗을 더 좋아하는 Ja, 거야. a nép jobban szereti a Dávidot. 내가 봐도 다윗 저놈이 진짜 잘한다. Én szememben is tényleg úgy tűnik, hogy nagyon ügyes. 그러면 다 남쪽 좀 있으면 이제 다윗을 왕으로 삼으려고 Akkor 하겠구나. hamarosan őt fogják választani királyá. 그럼 나는 뭐가 돼? Akkor velem mi lesz? 자, 그런 생각이 드니까 És akkor ilyen gondolata támad, 자기 마음에 자기가 계속 왕이 돼야 되겠다는 마음을 가지고 és akkor olyan gondolata, hogy neki azért tovább királynak kell, hogy legyen. 내가 왕이 계속 되려면 다윗을 죽여야 되겠다. És ugye, ha én nekem tovább akarok király lenni, akkor a Dávidot meg kell, hogy öljem. 자, 그 생각을 따라갔다. És akkor ez a gondolat után ment. 그래서 자기 사울은 죽을 때까지 다윗을 죽이려 했다. És halála végéig ugye üldözte. 왜요? Miért? 하나님을 믿지 않았기 때문에. Mert nem hitt Istenben. 하나님을 믿지 않고 자기 생각을 따라갔다. És nem hitt Istenben, hanem a saját gondolata után járt. 그리고 이 일에 대해서 하나님 앞에 묻지도 않았다. És ez a dologban nem is kérdezte Isten, 그냥 자기 생각을 따라갔다. hanem csak az ő gondolata után azt követte. 육신의 생각은 사망이에요. De azt tudni kell, hogy a test gondolata az halál. 사울은 그냥 그 생각을 따라갔어요. De Saul csak az a gondolat után járt. 그게 불행이다. Ez a boldogtalanság. 자, 그래서 사울은 이제 무엇의 그림자냐면 Szóval Saul ugye minek a jelképe? 우리 육신의 그림자. A mi testünknek a jelképe. 육신의 생각의 그림자. A test gondolatának a jelképe. 구원은 받았지만 Üdvösséget kapott, 자기 생각을 따라 살았단 말이에요.
de az ő gondolata után követve él. 그 결과가 뭔지를 이야기해 주고 És 있어요. mutatja, hogy mi annak az eredménye. 제가 이번에 인터내셔널 캠프 갔을 때 그 학생이 나한테 와서 물어보더라고. És az egyik ugye az ottani táborban egy hölgye megkérdeztem. 두 가지를 물어보더라고. Két dolgot kérdezett. 사울왕이 구원받은 사람이냐 아니냐. Azt, hogy a Saul tényleg üdvözült embere vagy sem. 두 번째, A második kérdés, 만약에 사울이 구원받은 사람이라면 hogy ha Saul üdvözült, 그러면 사울을 하나님 버리셨는데 그럼 구원받은 사람도 버림받는 거냐? és ugye Isten elhagyta Sault, akkor esetleg, hogy üdvözült embereket is Isten elhagyhatja? 그러면 구원받았던 사람도 지옥 가냐? Akkor az üdvözült ember is tud pokolba menni? 이걸 물어보더라. És akkor ezt kérdezték. 그래서 제가 이제 그 이야기 해줬어요. És akkor így erre válaszoltam. 자, 사울은 구원받은 사람 맞다. Igen, Saul egy üdvözült ember 왜 volt. 하나님이 기름 붓지 않았냐? Mert Isten olajat kent rá. Felkente. Felkente az olajat. 그래서 그거는 구원을 의미한다. Az pedig az üdvösséget jelképezi. 자, 사울은 구원받은 사람이다. Igen, Saul egy üdvözült ember volt. 근데 다윗도 하나님의 기름 부음 받는 사람 아니냐? De Dávid is fel lett kenve olajjal. 자, 하나님은 사울과 다윗을 통해서 우리에게 정확하게 보여주고 계신다. És ezért Isten Saul és Dávid által pontosan megmutat valamit nekünk. 두 명의 구원받은 사람을 통해서 A kétféle üdvözült ember 그거는 által 두 모습을 이야기해 주는 거다. két képet mutat meg. 자, 구원받은 그리스도인이 Az üdvözült keresztény 사울처럼 살 수가 있고 lehet úgy élni, mint Saul, 아니면 다윗처럼 살 수가 있고 vagy úgy tud élni, mint Dávid. 하나님 우리에게 두 개 보여주고 És nekünk ezt a két képet, életképet megmutatja. 그리고 그 두 사람의 결과까지 És még 보여주고 ennek 있습니다. az embernek az eredményét is megmutatja. 성경이 왜 놀라운 거냐면 A Biblia miért csodálatos? 하나님 시작과 끝이니까 Mert ahogyan Isten a kezdet és a vég, 이 성경 우리에게 뭘 보여주냐? a Biblia nekünk mit mutat meg? 시작과 끝을 보여준다. A kezdetet és a véget megmutatja. 자, 중간은 하나님이 그냥 사단에게 내줬다. A közepét, a köztes dolgot a sátánnak megadta. 다시 말해서 그 중간 과정 속에는 사단이 일을 하도록 하나님 허락했다는 Most 거예요. megengedte, hogy a közben, a folyamatában sátán is dolgozhat. 그 사단이 그 중간 과정 사단이 한 번 더 일을 해요. Ezért ő szabadon tényleg munkálkodik ki sátán. 왜 하나님 그 허락했기 Mert 때문에. Isten megengedte, hogy ő abban tevékenykedhet. 하지만 시작에는 De a kezdetben, 그리고 끝에는 meg a végén 하나님이 사단에게 내어주지 않았어요. nem adta meg sátánnak. 그러니까 시작과 끝은 사단이 손을 못 대요. Szóval a kezdetben és a végben nem tud abba beleszólni a sátán. 하나님이 천지를 창조하셨어요. Amikor Isten megteremtette a világot, 자, 그게 세상의 시작이죠. az volt a világnak a 자, kezdete. 하나님이 세상을 시작하셨습니다. Isten elkezdte ezt a világot, 자, 하나님 천지를 창조하셨을 때 és megteremtette a világot. 사단이 있었습니까? 없었습니까? Volt ott sátán, vagy nem volt ott? 하나님 천지 창조할 때 사단이 존재했습니까? 존재하지 않았습니까? Akkor létezett sátán, amikor megteremtette a világot? 네, 존재했습니다. Igen, létezni létezett, 언절이 아니고 nem angyal, 사단으로 존재하고 있었단 말이에요. sátánként létezett, 네, 하나님 이 세상을 창조하기 전에 amikor mielőtt megteremtette volna ezt a világot. 이미 그 보이지 않는 세계에서 Ugye nem- 영의 세계에서 A lelki világban, a lélek világában. 이미 그 루시퍼가 이미 반역을 했고 Már akkor ugye Lucifer ugye 샌베나르트 szemben állt ugye Istennel, 그 쫓아냈단 말입니다. és ugye elűzte. 그래서 그 루시퍼와 그를 따르는 3분의 1의 천사가 쫓겨났단 말이에요. És 천국에서. az egyharmada angyal és a Luciferrel együtt ki lettek űzve. 그리고 이 공중에 있었단 말입니다. És így léteztek. 자, 그러니까 사단으로 존재하고 있었단 말이에요. Sátánként létezett. 언제? Mikor? 하나님 이 세상을 창조하실 때 Amikor Isten megteremtette ezt a világot, akkor is léteztek. 그 사단은 뭘 했을까요? Akkor vajon sátán mit csinált akkor? 응원했을까요? 아, 하나님, 야, 하나님 대단하시다. Szurkolt, ó, milyen nagyszerű Isten, milyen jókat terem. 아니겠죠. Nem. 다 팔짱 끼고 És akkor így karba tett kézzel. 하나님 갑자기 뭐 하시지 지금? Most mit csinál ez az Isten? 뭐 만들지 Most 지금? te mit teremt? 야, 우리가 좀 방해해야 안 되겠어? Nem kellene megzavarni őt? 루시퍼님, 우리가 뭐 좀 해야 안 됩니까? Lucifer, valamit nem kellene tennünk ez ügyben? 야, 씨, 나도 하고 싶지. Én is szeretnék persze, 근데 하나님 허락 안 하는 de Isten nem engedi meg. 시작이기 때문에. Mivel ez a kezdet. 하나님 허락을 안 했어. A kezdetet nem engedi meg Isten. 그러니까 창세기 1장 2장이야. 하나님이 천지를 창조하실 때까지. Mert amikor a Mózes, ugye az első könyvében, amikor ugye megteremti, 그 시작이잖아요. az a kezdet. 사단이 손을 못 댔단 말이야. Sátán nem tudott hozzányúlni. 사단이 원하지 않았겠습니까? Nem, azért, mert ő se akart. 아니, 원했지. Nem, persze, hogy akarta.
근데 하나님 허락을 안 하니까 De Isten nem engedi meg. 언제부터 일하기 시작합니까? Mikortól kezdett munkálkodni? 창세기 3장부터. Ugye Mózes első könyve harmadik fejezetétől. 하나님 시작을 다 마치셨죠. Befejezte a kezdetet. 하나님이 창조가 다 끝났잖아요. Istennek a teremtése befejeződött. 자, 시작을 딱 하셨단 말입니다. És elkezdte Isten. 그때부터 이제 과정으로 넘어가는 거예요. És azok után megy a folyamatra. 하나님이 그 과정을 허락을 했거든. A folyamatot megengedte 자, sátánnak. 이제 너 일해도 돼. Jó, te mostantól tevékenykedhetsz. 언제까지 허락합니까? De meddig engedi? 끝이 올 때까지. Addig, amíg a vége el nem jön. 끝은 뭡니까? A vége micsoda? 하나님의 심판. Az Istennek az ítélete. 그때 사단이 손을 댈 수 있습니까? Akkor sátán tud hozzányúlni? 손을 댈 수. Nem tud. 시작과 끝은 하나님의 손에. A kezdet és a vég Isten kezében van. 과정 속에 사단이 일을 A 해요. folyamatban is sátán 지 tevékenykedik. 마음대로 하는 게 아니고 És nem ő ahogyan ő akarja, 하나님 허락하신 범위 안에서만 할 수 있어요. csak addig a tartományig, amit Isten megengedett. 그래서 일을 하는 거예요. És ott abban dolgozik. 자, 우리가 그걸 성경 중에 분명히 볼 수 És 있다. ezt a Biblián keresztül nagyon pontosan láthatjuk. 그러니까 우리가 성경이 왜 놀라우냐면 És miért csodálatos emiatt a Biblia? 하나님 우리에게 시작과 끝을 보여주기 때문에. Mert Isten a kezdetet és a véget megmutatja. 자, 하나님이 사울과 다윗을 딱 보여줬습니다. Saul és a Dávidot megmutatta 두 Isten. 명의 기름 부음 받은 사람, A két felkent ember. 두 명의 구원 받은 사람, Két üdvözült ember. 똑같이 살았습니까? Ugyanúgy éltek? 아니 완전 다르게 살았어요. Nem, teljesen más élet. 하나님 보여주시는 거예요. Isten így megmutatja. 자, 여기 두 명의 구원 받은 사람이 Itt van két üdvözült ember. 다르게 산다. Másképpen élnek. 너도 마찬가지다. Ti is ugyanúgy. 너도 구원 받았지. Ti is üdvösséget kaptatok, 다 ugye? 똑같이 안 살아. Nem mindenki ugyanazt az életet éli. 어떤 사람은 사울처럼 살아. Vannak olyan emberek, akik Saulként élnek. 사울이 어떻게 사는 줄 알아? Saul hogyan élt? 사울은 구원은 받았지만 Saul üdvösséget kapott, 나를 안 믿었어. de nem bennem bízott, 그냥 지 생각 따라 살았어. hanem az ő saját gondolata után ment. 근데 내가 어떻게 사울을 통해 일을 할 수 있어? De én hogyan tudnék akkor Saul által dolgozni? 나는 사울을 통해서 일하고 싶었어. Én szerettem volna Saul által munkálkodni. 나는 사울을 통해서 내 뜻을 다 이루고 싶었어. Én szerettem volna Saul által az én akaratomat beteljesíteni. 근데 할 수가 없었어. De nem tudtam. 왜? Miért? 얘가 나를 안 믿으니까. Mert ő nem hisz bennem, 그냥 지 생각 따라가니까. hanem az ő gondolata után 그래서 나는 követ. 사울을 Bejön. 통해 일을 할 수가 없었어. Ezért nem tudtam Saul által 그래서 munkálkodni. 나는 다른 사람을 찾았어. Ezért kértem más ember. 내가 찾았어. Megtaláltam. 이게 누군 줄 알아? Azt tudod ki az? 그 다윗이야. Ő Dávid. 다윗을 내가 봤을 때 Dávidot agyon láttam. 내 마음에 합했어. Az én szívemnek, 시벤뱀 세린트볼로. szívem szerint való férfiú volt. 내가 다윗을 딱 봤을 때 Amikor Dávidot láttam, 다윗의 마음에 내 마음이 있었어. Dávid szívében ott volt az én szívem. 다윗은 구원받고 지 생각을 따라 살지 않았어. Igen, a üdvössége után nem az ő gondolata után követve élt, 다윗은 나를 믿었어. hanem bennem hitt. 다윗은 지 생각을 따라 안 살고 내 생각을 따라 살았어. Nem az ő gondolata után járva élt, hanem az én gondolatomat követte. 다윗은 내 말을 들었어. Dávid hallgatta az én szavamat. 내 말을 마음에 받아들였어. Az én szavamat befogadta. 그러니까 내가 다윗을 통해서는 일을 할 수 있었어. Ezért tudtam Dávidon keresztül dolgozni. 그래서 나는 다윗을 통해서 내 뜻을 다 이루었어. És én a Dávid által az én akaratomat mind beteljesítettem. 너는 어떻게 살기를 원해? Te hogyan szeretnél élni? 사울처럼 살래? 다윗처럼 살래? Saulként vagy Dávidként? 우리 그걸 묻고 계시는 거예요. Isten ez a dolog által kérdezi tőlünk. 네가 사울처럼 살 수도 있어. Te élhetsz Saulként is. 네가 구원은 받았지만 Igen, üdvösséget kaptál, 다 다윗처럼 사는 건 아니야. de nem úgy él mindenki, mint Dávid. 사울처럼 살기도 해. Élnek úgy, mint Saulként is. 난 너무 안타까워. Olyankor én nagyon sajnálom. 나는 너네들이 다윗처럼 살았으면 좋겠어. Én azt szeretem, hogy te úgy éljetek, mint Dávid. 근데 다 다윗처럼 안 살더라. De nem mindenki él úgy, mint Dávid. 다 지가 잘난 줄 알고 Mindenki azt gondolja, hogy ő a jó, 지를 믿고 ő az ügyes, és akkor ő benne magában hisz, 지 생각 따라 살더라. és az ő gondolat után járva él. 그럼 나는 그 사람을 통해서 일을 할 수가 없어. Akkor én az ember által nem tudok munkálkodni. 그럼 나는 다른 사람을 찾아야 돼. Akkor én nekem más embert kell, hogy keressek. 하나님 우리에게 그걸 보여주고 És 계십니다. Isten nekünk ezt mutatja meg. 자, 근데 지금 여기서 지금 이제 사울과 다윗뿐만 아니고 De itt most nem csak Saul és Dávid, 요나단이 나옵니다. hanem itt szerepel Jonadán. 자, 이 사울은 뭐라고요? Ez a Saul micsoda? Mit 자, mondtam? 사울은 우리 육신의 그림자래. A Saul a mi fizikai testünknek a jelképe. 자, 육신의 생각의 A mi 그림자. test gondolatunknak a jelképe. 자, 그리고
요나단이 나오고 다윗이 나옵니다. És ilyen Jonatán és Dávid is szerepel. 자, 이때 다윗은 뭐냐? Ekkor Dávid micsoda? 다윗은 예수님의 그림자라. Dávid Jézusnak a jelképe van itt. 자, 이 세 명의 관계에서는 Ennek a háromnak a viszonyában 하나님이 뭘 이제 다윗을 통해서 뭘 나타내시나요? Dávidon keresztül ugye mit mutat meg? 예수님을 나타내고 계십니다. Jézus mutatja meg. 자, 요나단이 다윗을 알기 전에 Mielőtt Jonatán megismerte volna Dávidot, 요나단이 다윗을 만나기 전에 mielőtt ugye találkozott volna Dáviddal, 누구를 먼저 알았습니까? kit ismert meg előtte? 사울을. Saul. 누구와 함께 살았습니까? Kivel élt együtt? 사울과. Saullal. 왜? 이 요나단은 우리 마음의, 우리 영혼의 그림자란 말입니다. Ugye Jonatán, ugye ez a szívünknek a jelképe, a lelki világnak a jelképe. 우리 영혼의 열중권의 A mi lelkünknek a jelképe. 이 요나단은 그걸 의미한단 말이에요. Jonatán ezt jelképezi. 자, 우리가 딱 태어났을 때 우리는 누구하고 삽니까? Mi, amikor megszülettünk, kivel éltünk 우리 együtt? 육체가 삽니다. A mi testünkkel. 육체의 원함 따라 삽니다. A testi kívánsága által éltünk. 육체를 섬기고 삽니다. A testet szolgálva éltünk. 언제까지? Meddig? 다윗을 만나기 전. Addig, amíg nem találkoztunk Dáviddal. 그렇게 살던 요나단이 Az a Jonatán, aki így élt, 어느 날 다윗을 만나게 됩니다. egy nap Dáviddal találkozott. 다윗을 알게 됐습니다. Megismerte Dávidot. 다윗을 És 받아들였습니다. Dávidot befogadta. 그러니까 다윗을 사랑하게 És 됐습니다. elkezdte így ezáltal szeretni őt. 자기보다도 더 다윗을 사랑하더라고요. Jobban szerette, mint magánál. 우리가 구원받았을 때 이렇게 됐죠. Amikor üdvösséget kaptunk, nekünk is ilyen volt, 우리가 nem? 예수님을 딱 만나게 됐죠. Amikor Jézusra találkoztunk. 정말 이분이 나를 위해서 죽었구나. Wow, ez a Jézus én értem halt 이분이 meg. 정말 나를 사랑하시는 Tényleg mennyire szeretett Jézus engem. 우리가 그 예수님의 사랑을 딱 만나는 És amikor 순간 abban a pillanatban, amikor Jézus szeretettet, amikor felismert, 우리가 구원자 되신 예수님을 딱 만나는 és az 순간 üdvözítő Jézus, amikor találkoztunk, 우리가 예수님을 사랑하게 됐다는 겁니다. elkezdtünk megszeretni Jézust. 막 예수님을 섬기고 싶더라는 겁니다. Szerettük, olyan szívünk támadt, hogy szeretnénk szolgálni őt, 요나단처럼. mint Jonatán. 자, 그걸 보여주고 있다는 겁니다. És ezt így mutatja. 그래서 육체는 예수를 싫어해요. Igen, ez a test nem szereti Jézust. 육신의 생각은 예수님을 싫어한단 A 말입니다. testnek a gondolata nem szereti Jézust. 자, 그거 보여드릴게요. És ezt meg is mutatom. 자, 로마서를 보겠습니다. Nézzük meg együtt a Pál levele Rómabeliekhez. 로마서 8장을 보십니다. Pál levele Rómabeliekhez 8. fejezet. 자, 로마서 8장. Pál levele a Rómabeliekhez 8. 자, 8장 6절과 7절을 읽겠습니다. 8. fejezet 6. és 7. versét felolvasom. Mert a testnek gondolata halál, a lélek gondolata pedig élet és békesség. Mert a test gondolata ellenségeskedés Isten ellen, mint hogy az Isten törvényének nem engedelmeskedik, mert nem is teheti. 예. 이렇게 정확하게 이야기하고 있다. Ezt így pontosan így elmondja. 육신의 생각은 하나님을 싫어합니다. A test gondolata ellenségeskedés Isten ellen. 할 수도 없다 그랬습니다. Az ugye nem is teheti. 자, 사울이 다윗을 싫어할 수밖에 없다는 겁니다. Saul, igen, kénytelen volt Dávidot nem szeretni. 자, 육신의 생각을 따라가면 Mert ugye ha a test gondolata után jár, 하나님의 말씀을 따라갈 수가 없다는 겁니다. Isten igét nem tudja követni. 왜 반대니까? Mert pont ellentétes. 하나님의 생각과 인간의 생각은 완전히 반대이기 Isten 때문에 gondolat és az ember gondolata pont 자, ellentétes. 내 생각 따라가면 Ha az ő gondolata után jár, 하나님 생각 따라갈 수가 없어요. ha az én gondolatom után járok, nem tudom Isten gondolatát követni. 내 생각을 믿으면 Ha az én gondolatomban hiszek, 하나님 말씀을 믿을 수 없단 말입니다. Isten igében nem tudok hinni. 내 육체를 섬기는 사람은 Az az ember, aki az ő testét szolgálja, 하나님을 섬길 수가 없어요. nem tudja Isten szolgálni. 그냥 원할 뿐이지 Csak akarni akar, 섬길 수가 없어요. de nem teheti. 사는 거 봐봐요. Csak az életet nézzük meg. 누가 자기를 섬기기 위해서 하나님을 섬기는지. Ki tudja úgy Isten szolgálni, hogy saját magát is szolgál. 자기를 섬기는 사람은 절대 하나님을 같이 섬길 수 Aki 없어요. saját magát szolgálja, nem tudja Isten szolgálni. 불가능해요. Lehetetlen. 왜냐면 육체가 그걸 원하지 않아요. Mert az a test nem akarja ezt. 그냥 원한 뿐이에요. Csak akar, 사울이 뭐라 했습니까? van akarás, de nem tud. Mit mondott Saul? 그래 내가 잘못했다. 내가 너를 뭐 미쳤구나. 내가 너를 다시 내 쫓아다니 않을게. 사울이 몇 번 그래 이야기했습니다. Hányszor mondta, hogy jaj, bocsánat, igen, megőrültem, most már nem foglak téged üldözni. 사울이 그렇게 말했잖아요. Ugye mondta Saul ezt. 다윗한테 몇 번 이야기했잖아요. Hát többször is mondta Dávidnak, 그런데 어떻게 합니까? de mit csinál? 따라가자. De
Tovább, 물대죠. de tovább folytatja, tovább üldözi. Pedig többször is mondta. 왜요? Miért? 원하지 않았습니까? Mert nem akarta. 아니 원했어요. 축적 안 하는 걸. Igen, ő akarta nem üldözni, 안 죽이겠다고 원했어요. akarta nem megölni, 근데 어떻게 합니까? de mit tett? 안 돼요. Nem tudja, nem tudja. 할 수 없다 그러잖아. Azt mondja, nem is teheti. 육신의 생각은 하나님의 법에 굴복을 안 해요. A test gondolata nem engedelmeskedik az Istennek. 할 수 없다 그랬죠. És nem is teheti. 나와 하나님을 동시에 섬길 수가 없어요. Magamat, meg Isten egyszerre nem tudom szolgálni. 할 수가 없어요. Nem is tehetjük. 내 생각하고 하나님 생각하고 똑같으면 둘 다 섬길 수 있겠지만 Ha az én gondolatom és az Isten gondolata ugyanaz, akkor igen. 다르다 했잖아요. De azt mondja, más, 완전히 다르다 했잖아요. de az is teljesen 그럼 más. 어떻게 두 개를 다 섬깁니까? Hogyan tudjuk mindkettőt egyszerre szolgálni? 그 예수님이 뭐랬습니까? Ezért Jézus mit mondott? 나를 따라오려면 Aki engem szeretne követni, 너 부인하고 따라와. először tagadja meg önmagát, és azok után. 하나만 요구하잖아요. Csak egyet kér, 너 부인하고 따라와. hogy tagadd meg magadat, és azok után kövess. 너를 믿으면 Mert ha te benned bízol, 너를 사랑하면 ha te magadat szereted, 나를 따를 수가 없다. nem tudsz követni engem. 그럼 나를 미워해야 됩니까? Akkor magamat gyűlölni kell? 아니, Nem. 내가 너를 사랑한 걸 믿어라. Hanem higgy abban, hogy én szeretlek téged. 네가 그걸 믿으면 된다. Neked csak akkor abban kell, hogy higgy. 그러면 네가 너를 말라고 사랑하라. Akkor neked nem kell saját magadat szeretni. 내가 너를 더 사랑하는. Mert én jobban szeretlek, mint te magadat. 근데 그걸 안 믿으니까 De mivel ebben nem hisz, 내가 나를 위해야 되는 거야. ezért nekem kell én értem valamit tennem. 아니 우리가 생각을 해보자는 Magamért 거죠. valamit csinálnom. 내가 나를 잘 위하겠냐? 하나님이 나를 더 Csak 잘 gondoljunk 위하겠냐? bele, én tudnék saját magamért valamit jobbat tenni, vagy Isten én értem. 그 진짜 하나님 나보다 더 잘하는 걸 믿는다면 És hogyha tényleg hisz, és nem csak beszédben, hogy tényleg Isten én értem jobbat tudna tenni, 굳이 내가 나를 위할 필요가 뭐가 있어요? akkor mire van szükségem, hogy én saját magamért valamit tegyek? 예를 들어서 야, 내 아내가 나를 위해서 요리를 잘 준비해 놓았을 거다. Tegyük fel, hogy a feleségem biztos, hogy én értem, nagyon finomat főzött. 그럼 내가 나를 위해서 뭐 음식을 살 필요가 있습니까? Akkor nekem kell valamit így vennem, meg ugye valamit készítenem. 그럼 내가 아이고 우리 마누라 나를 잘 음식 준비 잘 안 해. Ja, nem, a feleségem nem tud nekem jól főzni, meg nem készül fel annyira jól. 해도 맛없어. Meg ugye, ha csinál is nem finom. 그럼 내가 하겠지 이제. Akkor már én csinálnék, ugye, akkor én. 그러면 이제 그 다음 날부터 난 아무것도 못 먹는 거지. De akkor másnap én már nem tudok semmit sem enni akkor. 근데 진짜 아이고 내가 나를 위해서 요리할 게 뭐가 있어? 내 아내가 나를 다 준비해 놨을 De 텐데. miért kell nekem én magamért valamit főznöm, amikor az én feleségem minden nekem 그럼 megfőz? 내가 한만 요리해도 뭐 내 아내보다 특히 잘할 수가 Meg ugye, ha 있겠어. én valamit főznék, én hogyan tudnék jobban főzni, mint az én feleségemnél? 그럼 내가 뭐 할 게 있겠습니까? Akkor nekem van valami teendő, mit nekem? 하나님과 우리 사이는 어떻게 하냐는 거야. Akkor az Isten és én közötti viszony mennyivel inkább. 자, 우리 이걸 소개하고 있는 És 거예요. Isten ezt mutatja be nekünk. 자, 그래서 다윗은 이 사울, 요나단, 다윗 이 관계에서는 사울은 우리 육신의 생각을 나타내고 있고 Szóval Saul, Dávid, Jonatán ebben a történetben, Saul a mi fizikai testünket 우리 육신의 jelképezi. 생각을 A mi 나타내고 test 있고 gondolatunkat. 다윗은 예수님을 Dávid 이야기하고 pedig 있다. Jézust jelképezi itt. 자, 요나단은 우리 마음, 우리 영혼을 이야기합니다. Jonatán pedig a mi lelkünket, a mi szívünket jelképezi. 자, 그래서 자, 사울은 다윗을 사랑할 수가 없었습니다. Saul nem tudta szeretni Dávidot. 왜? Miért? 야, 저 다윗 때문에 내가 손해 본다는 마음이 드니까 Olyan szeretem, hogy Dávid miatt nekem most hátrányos a helyzetem. 사울이 딱 그걸 느끼는 순간 Saul, ahogyan ezt így érezte, 다윗을 미워하기 시작했어요. elkezdte gyűlölni inkább a Dávidot. 그래서 육체는 예수님을 따를 수가 Ezért a 없어요. test nem tudja követni Jézust. 왜? 예수님은 우리 육체를 위하는 분이 아닙니다. Mert Jézus nem a mi testünkért van, 우리 영혼을 위하시는 분. hanem a mi lelkünkért van. 우리 영혼이 복될 수만 있다면 És ha mi lelkünk áldottá tud lenni, 그러면 우리에게 병도 허락하시고 akkor nekünk megenged betegséget is, 실패도 허락하시고 bukást is, 어려움도 허락하신다. nehézséget is. 우리 영혼을 위해서. A mi lelkünkért.
근데 우리 육체는 그걸 싫어해요. De a testünk ezt nem szereti. 사울이 다윗을 싫어한 것처럼. Ahogyan Saul nem szerette Dávidot, 왜요? Miért? 사울이 지가 왕이 되려고 하니까. mert Saul ő akar király lenni. 내가 내 육체를 위해 살려고 하면 Hogyha ha én az én testemért akarok élni, 내가 내 육체를 왕으로 삼는 동안은 addig, amíg az én testemet állítom királlyá, 다윗을 따르기가 힘들어요. nehéz Dávidot követni. 불가능해요. Lehetetlen. 근데 사울이 정말 복되려면 De ha Saul igazán áldott akar lenni, 다윗을 믿어야지. akkor Dávidban hinnie kell, 다윗은 나를 위하는 사람이야. hogy Dávid én értem van, 다윗은 나를 위해서 분명히 일을 할 거야. és én értem fog munkálkodni. 사울이 다윗을 Ha 믿었더라면 Saul hitt volna Dávidban, 편안하게 살았을 akkor 거야. nagyon nyugodt élete lett volna. 요셉 시대 때 바로왕처럼. Ahogy a József idejében a fáraó. 바로왕이 요셉을 믿었잖아요. Ugye József hitt fáraóban. 바로왕 요셉을 믿었잖아요. Bocsánat, fáraó hitt ugye Józsefben. 그래서 뭐라 했습니까? Ez mit tett? 네가 다 다스려라. Te uralkodj! 나는 그냥 내 폰만 잡고 있을게. Én csak ott leszek. 내가 그냥 의자에 왕 의자에 앉아만 있을게. Én csak a királyszékemben, a trónomban ülök. 나는 아무것도 안 해 이제. Én már nem csinálok semmit. 네가 다 해. Te mindent akkor urald. 네가 다 다스려. Uralkodj. 바로왕이 얼마나 행복하게 살았겠습니까? Fáraó milyen boldog élete lehetett? 자, 기근이 왔습니다. Jött az éhínség. 막 애국 사람들이 바로왕을 찾아왔습니다. Egyiptomiak felkeresték Fáraót. 먹을 게 없습니다. 힘듭니다. Nehéz, nincs étel. 바로왕 뭐랍니까? Fáraó mit mond? 바로왕 뭐라 그랬죠? Mit is mondott Fáraó? 요셉한테 가. Menj Józsefhez. 나한테 와. Miért jöttök én hozzá? 요셉한테 가. Menj Józsefhez. 내가 요셉한테 다 맡겼어. Mindent átadtam Józsefnek. 요셉이 다 처리할 거야. Majd ő fog mindent elintézni. 정말 지혜롭단 말이야. Nagyon bölcs volt. 하나님 우리가 이렇게 살기로 원하는 Isten 거예요. így szeretne, hogy mi is így 그러니까 éljünk. 우리가 예수님한테 다 맡기고 Mindent Jézusra adjunk át, bízzunk rá. 예수님 저는 그냥 폰만 잡고 이렇게 가만히 Jó, 있겠습니다. Jézusom, akkor én csak ülök, és itt csak foglalom a 정말 helyet. 아무것도 아닙니다. Én senki vagyok. 정말 아무것도 안 Én 해요. tényleg semmi vagyok. 당신 다 다스리십시오. Te uralkodj 당신 mindent. 다 하세요. Te végezz el mindent. 그렇게 예수님을 다 맡기고 믿고 살면 És így Jézusra mindent bízva, ráadva, 어려움이 오면 ha jön a nehézség, 문제가 오면 jön a probléma. 나한테 와, 나한테 와, 나 아무것도 아닌데. Ne gyere hozzám, ne gyere hozzám. 나 아무것도 Én 아닌데. nem vagyok semmi. 예수님한테 와, Menj 예수님한테. Jézushoz gyorsan. 나 다 맡겨서 Én már 예수님한테. mindent Jézusra bízom. 나는 결정권이 없어. Nekem nincsen döntési jogom. 다 맡겼어. Mindent Jézusra bízom. 예수님한테 가. Ez megy Jézushoz. 얼마나 지혜롭습니까? Mennyire bölcs élet. 사울이 그렇게 했다고. Saul ezt tette. 사울이 이렇게 해야 됐다고. Saulnak ezt kellett volna tennie. 이렇게 해야 됐단 말이야. Így kellett volna tennie. 다윗한테 다 맡겨놓고. Hogy Dávidra mind rábízza, 주한이는 안 졸면 좋겠네. 다 맡겨놓고 그렇게 했어야 된단 és 말이야. ugye így kellett volna rábízni, és így tennie. 근데 그렇게 하지 않더라는 거죠. De nem ezt tette. 왜요? Miért? 자기가 왕이 되려고. Mert ő akart király lenni. 그렇게 할 수가 없어요. Ezért nem is tudta ezt tenni. 만약에 사울이 다윗에게 다 맡겼더라면 Mert amikor ugye Dávid, ugye értem, ha Saul, amikor Dávidra rábízta volna, 다윗이 사울을 무시했겠습니까? Dávid lenézte volna Sault. 요셉이 바로왕을 무시했습니까? József lenézte Fáraót? Megvetette? 정말 요셉이 바로왕을 위하더라고요. Tényleg József nagyon a Fáraóért mindent itt tett és szolgálta. 자, 그래서 우리가 여기서 분명히 볼 수 있는 거. Fáraóért élt. És amit itt ugye tudunk látni, 사울은 다윗을 사랑할 수가 없었습니다. Saul nem tudta szeretni Dávidot. 근데 문제는 이제 요나단이라는 겁니다. De itt a probléma ugye Jonadán, 자, 그건 성경이 이야기해 주는 és 겁니다. ezt a Biblia ugye pontosan megmutatja. 네, 육신의 생각은 하나님의 법에 굴복 안 합니다. Test gondolata nem borul le az Isten törvénye előtt. 자, 그건 뭐 성경이 이야기하는 거라. Ez a Biblia mondja. 중요한 건 요나단이라. De itt a fontos Jonatán. 하나님 우리에게 그걸 보여주고 있다. És Isten nekünk ezt mutatja meg. 자, 우리가 또 하나 보여드리겠습니다. Akkor szeretném, 사무엘상 menjünk vissza Sámuel első 자, könyvére. 19장에 보면 19. fejezet. 자, 1절부터 7절까지 한번 읽겠습니다. Sámuel első könyve, 19. fejezet, első versétől 7절까지. 7. versig felolvasom. És szól a Saul fiának, Jonatánnak és a többi szolgáinak, hogy
öljék meg Dávidot, de Jonatán, a Saul fia, nagyon szereti őt. Megmondta azért Jonatán Dávidnak mondván, az én atyám Saul azon van, hogy téged megöljön, azért vigyázz magadra reggel, titkos helyen tartózkodj el és rejtsd el magad. Én pedig kimegyek és atyám mellett megállok a mezőn, ahol te leszesz, és beszélni fogok atyámmal felőled, és meglátom, mint lesz, és tudtodra adom néked. És Jonatán kedvezően nyilatkozzék Dávid felől az ő atya Saul előtt, és mondanéki, ne vétkezzék a király Dávid ellen, az ő szolgája ellen, mert ő nem vétett néked, sőt, szolgálata felette hasznos volt néked. Mert ő kockára tette életét, és megverte a filiszteust, és az Úr nagy szabadulást szerze az egész Izraelnek. Te láttad azt, és örültél rajta, miért vétkeznél azért az ártatlan vér ellen, megölvén Dávidot ok nélkül? És hallgatott Saul Jonatán szavára, és megesküvék Saul, él az Úr, hogy nem fog megöletni. Akkor szólítál Jonatán Dávidot, és megmondané neki Jonatán minden beszédeket, és Saulhoz vezeté Jonatán Dávidot, aki ismét olyan lőn előtte, mint annak előtte. 자, 여기 보면 이제 요나단을 더 자세하게 이야기해 주죠. Itt Jonatánról még részletesebben ugye ír, 자, 자기 아버지 사울은 지금 다윗을 죽이려고 하는데 mert ugye az ő apja Saul meg akar ölni Dávidot, 요나단은 어떻게 합니까? de Jonatán mit tesz? 자기 아버지 편에 서서 같이 다윗을 죽이려고 했던 게 아니고 Nem az ő apja oldalára állva együtt akarta megölni Dávidot, 다윗 편에 딱 서서 hanem Dávid oldalára állva 지켜주더라고요. megvédte. 그래서 아버지한테 막 És 이야기하고 akkor az apjának is szól. 아버지 이렇게 하시면 안 됩니다. Apám, nem szabad. 이렇게 하시는 거 잘못하시는 Ez így 겁니다. helytelen. 다윗이 뭘 잘못한 게 És 있습니까? Dávid mit tett ellened? 자, 그래서 다윗을 지켜주려고 했고 정말 다윗의 생명을 지키려고 자기가 모든 걸 다 잘한 겁니다. És azért, hogy a Dávid életét megmentse, ugye mindent tett érte. 만약에 요나단도 자기가 왕이 되려고 했다면 Hogyha Jonatán és ő akart volna király lenni, 이렇게 할 수가 없죠. akkor nem tudná így tenni. 그래서 사울이 요나단 그러잖아요. Ez ezért, hogy a Saul ugye Jonatánnak mondja, 야, 다윗이 살아있는 동안은 내 자리도 너 자리도 없어 이놈아. addig, amíg Dávid él, az én helyem is bizonytalan, meg a te helyed is. 사울이 그렇게 이야기해요. Saul így mondja. 근데 요나단이 만약에 자기가 왕이 되려고 했다면 De ugye tegyük, hogy a Jonatán, ha ő akart volna király lenni, 다윗이 죽여야 돼요. akkor Dávidot meg kell, hogy ölje. 진짜 요나단도 사울 편에 서야 된단 말이에요. Akkor Jonatánnak is Saul mellett kellett volna, hogy legyen. 근데 지금 요나단이 어떻게 하고 De 있어요? most Jonatán mit tesz? 다윗 편에 서더라고요. Dávid mellett állt. 요나단 뭐라 그러는 Ezért Jonatán mit mondott? 우리 아버지 뒤를 이어서 왕이 될 건 너야. Aki az apukám után jön, király, az te vagy. 내가 아니야. Nem én vagyok. 너야. Te vagy. 자, 요나단은 다윗을 왕으로 받아들였어요. Jonatán Dávidot királyként fogadta. 믿었단 말입니다. Hitt abban. 자, 이 이스라엘의 다음 왕은 다윗이. Az Izraelnek a következő királya Dávid. 내가 아니야. Nem én. 다윗이 왕이 되는 게 맞다. És az a helyes, hogy a Dávid a király. 요나단은 다윗을 왕으로 받아들였단 말이에요. Jonatán Dávidot királyként fogadta. 그래서 다윗을 위해서 막 모든 걸 했단 말입니다. Ezért ugye a Dávidért nagyon tényleg mindent megtett. 자, 여기서 보면 너무 아름다운 모습을 볼 수 Egy 있습니다. nagyon csodálatos képet láthatunk. 근데 문제가 뭐냐? De mi volt itt a gond? 자, 성경은 우리의 그걸 이야기해주고 있다. És a Biblia pont ezt mutatja 오늘 meg. 제가 여러분한테도 이 부분을 좀 이야기해 És én 드립니다. mai napon pedig a testvéreknek erről szeretnék egy kicsit bemutatni. 자, 하나님이 요나단을 통해서 우리에게 정말 이야기해주고 싶어하는 게 있다. Isten Jonatán keresztül szeretne nekünk valamit mondani. 요나단에 이렇게 귀한 마음이 있습니다. Mert Jonatánnak ilyen értékes szíve volt. 이래 참 다윗을 사랑했는데 Ennyire is szerette Dávidot. 다윗을 위해서 지가 할 수 있는 걸 다 했는데 És mindent, amiért a Dávidért tudott tenni, megtett. 근데 뭐가 문제였냐? De mi volt itt a gond? 성경 우리가 그걸 보여주고 있다. És a Biblia pont ezt mutatja meg. 자, 그걸 보여드리겠습니다. Meg is mutatom. 자, 20장. 20. fejezetet nézzük meg. 자, 오늘 본문입니다. És ez volt a fő igerész a mai napon. 자, 20장 42절, 43절을 보겠습니다. 42-43. verset nézzük meg. Akkor mondta Jonatán Dávidnak, eredj el békességgel, mivel hogy megesküdtünk mind a ketten az Úrnak nevére mondván, az Úr legyen köztem és közted, az én magom között és a te magod között örökre. Fel kell ezután és elméne. Jonatán pedig bement a városba. 자, 여기 보면 요나단이 자기 아버지 사울의 마음을 바꿔보려고 자기가 할 수 있는 걸 다 했습니다. Tényleg mindent megtett azért Jonatán, hogy az ő apja szívét valahogy megváltoztassa. 자기 아버지가 다윗을 안 죽이도록 Azért, hogy az ő apja ne ölje meg Dávidot. 근데
처음에는 그걸 받아줬는데 És az elején ezt így fogadta, 이 20장에 보면 이제 사울이 요나단의 말을 받아주지 않습니다. de itt már a 20. fejezetben Saul nem fogadja el Jonadán szavát. 그걸 통해 우리가 정확하게 보여준단 말이에요. Ugye ezt pontosan megmutatja nekünk, 육신의 생각은 하나님의 법에 굴복지 않고 할 수도 없다는 hogy a test gondolata nem is tud engedelmeskedni, meg nem is borul le az Isten törvénye előtt. 할 수도 없다는 Nem is teheti. 자, 그걸 정확하게 보여주거든요. És ezt pontosan megmutatja. 자, 그걸 요나단도 이제 느끼게 됩니다. És Jonatán ezt ő is érzi. 처음에는 요나단은 자기가 자기 아버지한테 다윗에 대해서 잘 이야기하면 아버지가 받아줄 줄 알았어요. Az elején Jonatán azt mondta, hogy ha ő jól rábeszéli az apját, akkor az apja ezt fogja fogadni. 그리고 처음엔 받아주는 것 És 같았어요. akkor úgy tűnt, hogy már kezdek kicsit puhulni és fogadja. 근데 이 20장에 딱 오니까 De ahogyan a 20. fejezetre értünk, 안 되더라고요. nem ment. 진짜 아버지가 받아주지 않다. Már az apja nem fogadja el teljes 이제 mértékben. 요나단도 그걸 느꼈습니다. Jonatán is ezt érezte. 아, 사울과 다윗과 다윗은 절대로 하나가 될 수 Ja, 없구나. Saul és Dávid nem tud egyé lenni. 자, 요나단이 그걸 느꼈단 말이에요. Jonatán ezt így érezte. 자, 그리고 그걸 이제 다윗한테도 이야기합니다. És ezt Dávidnak is mondja. 우리 아버지가 마음을 안 바꾼다. Az apád nem változtatja meg a szívét. 너를 계속 죽이려고 한다. Folyamatosan meg akar ölni 내가 téged. 몇 번을 Többször is 말씀드렸어요. szóltam neki, 이제 받아주지 않다. de már nem fogadja el. 그러니까 이제 네가 도망가야 돼. Ezért én szeretem neked el kell menekülj. 자, 요나는 그렇게 이야기합니다. Jonatán így mondja. 자, 그래서 여기 보면은 다윗이 그 말을 듣고 어떻게 합니까? Ezért Dávid, amikor ezt halván mit tett? 다윗이 여기서 보면은 다윗이 일어나 떠나고 했죠. Itt azt mondja, Dávid felkel ezután és elméne. 자, 다윗은 떠났습니다. Igen, Dávid elment. 근데 요나단은 어떻게 했어요? De Jonatán mit tett? 예, 돌아갔죠. Igen, bement a városba, visszament. 누구한테로? Kihez? 사울한테로. Saulhoz. 자, 여기서 성경 우리가 뭘 이야기해줘? Itt a Biblia nekünk mit szeretne mutatni és mondani? 자, 다윗은 갔고 Dávid elment. 요나단은 결국 누구한테로 갔습니까? Jonatán végül kihez ment? 사울에게로 갔다. Saulhoz ment vissza. 여러분 이거는 그냥 아버지 필요 없습니다. 부모 필요 없습니다. 뭐 하나님만 잘생기면 됩니다. 이야기를 좀 하는 Most 거예요. itt nem azt akarom mondani, hogy jó, most nekem, akkor nem kell a család, nekem nem kell az apám, és akkor csak a Istent követem. Nem erről van szó. 지금 성경 우리가 그 이야기를 하는 게 Most a 아니에요. Biblia nem ezt akarja 제가 mondani. 분 말씀드렸죠. Mondtam, 사울은 육신의 그림자다. Saul az testnek a jelképe. 육신의 생각의 Test 그림자다. gondolatának a jelképe. 그럼 예수님은 다윗은 Dávid 예수님의 그림자. Jézusnak a jelképe. 그래서 육신의 생각은 하나님을 절대 섬기지 않는다는 Test 거예요. gondolata nem tudja szolgálni Istent. 하나님을 따르지 않는단 Nem 말이에요. tudja követni Istent. 자, 우리가 하나님을 따르려면 Ha mi Isten szeretnénk követni, 내가 방해를 하면 내 육체가 방해를 하면 az én testem akadályozza. 내 생각. Az én gondolatom akadályozza. 여러분 그냥 우리가 매주도 경험할 수 있잖아요. Minden héten tudjuk ezt 자, tapasztalni, nem? 우리가 예배 올라가면 Hogy akarunk Isten tiszteletre jönni. 뭐 날씨가 방해합니까? Az időjárás zavar. 뭐 지진이 나가지고 뭐 무슨 홍수가 나가 A 방해합니까? földrengés vagy az özönvíz zavarna? 뭐가 방해합니까? Árvíz zavarna? Mi zavar? 내 육체가 Az én testem. 내 육신의 생각이 Az én test gondolatom. 방해하잖아요. Zavarja, nem? Most egy kicsit azért. 다음 주 가면 되지 뭐. Jövő hét is van, jövő héten. 뭐 이번 주 안 가면 안 돼. Most nem dől össze a világ, ha ezen a héten nem 말씀 megyek. 뭐저안 되면 뭐또뭐 유튜브나 뭐 또 페이스북 가서 듣지 뭐. Meg hogyha ha nem tudok ott személyes, akkor azért YouTube-on meg online azért tudom hallgatni. 자, 그런 육체가 딱 브레이크를 걸어요. Ez a test gondolata befékezi. 육체의 생각이 따라요. Ez a test gondolata. 자, 뭐 우리가 하나님을 따라가려면 항상 딱 브레이크 잡는 게 Mindig, amikor Isten akarjuk követni, akkor mindig feljön egy fék. 우리 육체란 말이에요. Az nem más, mint az én testem 우리 육신의 생각이란 és 말이에요. a test gondolata. 우리가 하나님의 뜻을 따르려면 Hogyha Isten akaratát szeretnénk követni, 우리가 하나님의 마음을 ha 따라가려면 Isten szívét szeretnénk követni, 항상 딱 방해하는 게 뭐냐? mindig mi az, ami befékez? 이게 형편이 아닙니다. Nem ezek a helyzetek. 물론 형편들도 있겠지요. Persze vannak, 근데 이거는 아무것도 아니에요. de ez semmi. 정말 중요한 건 Hanem ami igazán fontos, 우리 육신이 az én testem.
육신의 생각. az én testi gondolatom. 이게 마지막 결정적으로 방해. Ez végül véglegesen így akadályozza. 그러니까 예수님 뭐라 합니까? Ezzel Jézus mit mond? 형편 쳐다보지 마라 하신 게 아니고 Nem azt mondta, hogy ne tekints a helyzetre, 예수님 뭐라 하십니까? hanem mit mondott Jézus? 너만 부인하면 된다. Hanem csak te magadat kell, hogy megtagad. 네만 bu인하면 따라올 수 있다. Ha csak te magadat megtagadod, akkor tudsz rögtön 뭐 követni. 형편이 어떤지 그 문제 안 돼. Az, hogy a helyzet milyen? Semmi Hangosabban problémát nem távolsz okoz. vissza. Ha még árvíz is van, akkor is tudsz követni. 전쟁 나도 따라올 수 있어. Ha még háború is van, akkor is tudsz követni. 너만 부인하면. Ha csak te magadat megtagadod. 그럼 내가 이끌어 줄 테니까. Mert akkor vezetlek. 자, 그런데 요나단은 정말 다윗을 사랑했지만 De Jonatán igazán szerette Dávidot. 다윗을 위해서 모든 걸 다 했지만 És mindent megtett Dávidért. 자, 마지막에 지금 선택을 해야 됐습니다. De az utolsó pillanatban választania kellett. 사울이 다윗을 절대로 받아주지 않는다는 걸 그가 알았습니다. Megtudta, hogy Saul nem fogadja el Dávidot. 절대로 다윗을 함께 할 수 없다는 걸 딱 발견했습니다. Felismert, hogy nem tud ez a kettő egyé lenni. 요나단 처음에 그렇게 둘이 하나가 되게 하려고 지 나름대로 막 했습니다. Pedig mindent megpróbált, tényleg igyekezett, hogy ez a kettő valahogy egybe jöjjön. 근데 딱 발견했습니다. De felismerte. 안 되는구나. Ja, ez a kettő nem tud egyé lenni. 요나단 딱 발견했습니다. Jonatán ezt felismerte. 그럼 요나단 결정해야 됐습니다. Akkor Jonatánnak ekkor választania kell. 둘이가 하나가 될 수 없다. Ha ez a kettő nem tud egyé lenni, 그럼 내가 다윗이나 사울 둘 중에 하나를 선택을 해야 akkor 돼. választanom kell Dávid vagy Saul. 내가 누굴 선택해야 되냐? Kit kell, hogy válassza? 요나단 누굴 선택했습니까? Jonatán kit választott? 사울을 선택했다. Sault választotta, igen. 다윗과 함께 가지 않고 Nem Dáviddal együtt ment, 다윗 보고 잘 가. hanem Dávid azt, menj, szia! 내 마음 알지. Tudod azért az én szívemet, ugye, irántad? 내 마음 알지. Tudod, azért mindig tudod az én szívemet irántad. 항상 너를 응원할게. Én mindig szurkolok neked. 내가 너를 위해 사주면 다 할게. Én mindent megteszek azért érted. 근데 어쩌냐 아직 사울이 저기 있는데. De hát most mit csináljuk? Ott van Saul. 가 Szia! 뭐 가고. És akkor ő hagyja, hogy elmenjen. 요나단은 사울에게 가. Jonatán visszament Dávidhoz, Saulhoz. 그 결과가 뭐였습니까? Mi volt ennek eredménye? 보여준다. 자, 성경은 우리의 결과를 보여줍니다. Még egyszer mondom, a Biblia megmutatja annak az eredményét is. 자, 결과를 보여줍니다. Megmutatom, hogy mi volt annak az eredménye. 자, 31장, 사무엘상 31장. Sámuel első könyve 31. fejezet. Sámuel első könyve 31. fejezet. 6절을 보겠습니다. 6. versét nézzük meg. És meghal a Saul és az ő 3 fia és fegyverhordozója, sőt emberei is mindnyájan egyenlőképpen azon a napon. 자, 이제 이게 사울의 마지막 전쟁이었어요. Ez volt a Saulnak az utolsó háborúja. 이 전쟁에서 사울은 죽습니다. Ebben a háborúban Saul meghal. 근데 사울만 죽었던 게 아니고 De nem csak Saul halt meg, 누구도 죽었습니다. ki is halt meg vele együtt? 네, 요나단도 죽었어요. Jonadán is meghalt. 요나단도 죽었어요. Jonadán is meghalt. 누구와 함께? Kivel együtt? 사울과 함께. Saullal együtt. 하나님 이걸 원했겠습니까? Isten ezt szerette volna? 다윗이 이걸 원했겠습니까? Dávid ezt szerette volna? 아니. Nem. 만약에 요나단이 아까 그 20장에서 다윗을 따라갔더라. Ha Jonadán a 20. fejezetben Dávidot követte volna, 이 결과는 안 왔겠죠. akkor ez az eredmény nem jutott volna el. 요나단이 뭘 싸움을 잘했냐 못했냐 중요하지. Most nem itt a fontos, hogy Jonadán jól harcolt-e vagy sem. 지금 요나단이 누구 옆에 있었습니까? Most Jonadán ki mellett volt? 다윗 옆에 있었던 게 아니고 Nem Dávid mellett, 사울 옆에 있었어요. hanem Saul mellett volt. 그러니까 사울과 같은 운명이었단 말이에요. Vagy Saullal egy sorsra került. 다윗은 뭘 원했겠습니까? Dávid mit szeretett volna? 요나단이 자기와 함께 하기를 바랬겠죠. Hogy Jonatán együtt jöjjön vele. 그러면 다윗과 같은 운명이 됐죠. Akkor Dáviddal ugyanarra a sorsra jutott volna. 하나님 우리에게 뭐라고 합니까? De Isten nekünk mit mond? 너는 나와 같은 운명이야. Hogy te már velem egy sorsra jutottál. 다시 바울은 그걸 발견했어요. Pál ezt ismerte fel. 내가 그리스도 예수와 함께 십자가 못 박혀 Ja, 죽었다. én Jézus Krisztussal együtt megfeszítettem. 나와 예수님 한 운명이다. Én és Jézus egy sorsok vagyunk. 그게 예수님의 마음이란 말이야. Ez Jézus szíve. 너와 나는 한 운명이야. Az, hogy te meg én egy élet. 한 운명이야. Egy sorson vagyunk. 다윗은 정말 그걸 원했을 거란 말이야. Dávid igazán ezt szerette volna. 요나단이 자기와 함께하는. Hogy Jonatán vele együtt legyen.
아마 다윗이 요나단이 죽었다, 사울과 함께 죽었다는 소식을 들었을 때 Amikor Dávid hallotta, hogy meghalt Jonatán Saulal együtt, 너무 마음이 아팠어. biztos, hogy fájhatott a szívem. 요나단이 나와 함께 있었더라. A Jonatán, ha velem együtt lett volna. 나와 함께 있었다. Ha velem együtt lett volna. 지금 예수님이 우리를 볼 때 그런 마음이 많으실 거란 말이야. Jézus is most ránk tekintve ugyanez a szíve. 우리가 우리 생각을 따라 우리 원함을 따라 가가지고 고생하고 있는 걸 Amikor 본다면 látja, hogy a mi gondolatunk után járva szenvedünk, ott nehezeljük a helyzetet. 내 육체를 위해 살면서 고생하는 걸 본다면 És hogy az én testemért élve, hogy én most ott szenvedek, 예수님 그걸 보시면서 어떻게 생각하세요? Jézus erre tekintve hogyan 야, gondolna? 네가 왜 그렇게 사냐? Miért élsz így? 너는 그렇게 살 사람이 아니야. Te nem az az ember vagy, aki ilyen életet éljen. 너는 그렇게 살아서는 안 돼. Neked nem is szabad, hogy ilyen életet élj. 너와 나는 하나인데. Mert te meg én egyek vagyunk. 너 나를 따라와야지. Akkor te engem kell, hogy 네가 kövess. 나와 함께 있어야지. Akkor te velem kell, hogy együtt légy. 왜 네 생각을 따라가냐? De miért a te gondolat után jársz? 네 생각을 따라가니까 그래 어려운 거야. Mivel a te gondolat után jársz, ezért 네 nehéz. 생각을 따라 그렇게 고통스러운 Mivel 거야. a te gondolat után jársz, ezért ennyire szenvedsz. 네가 네 생각을 부인하고 나를 따라왔다면 Ha te gondolatod megtagad, hogy engem 네가 követnél, 나로 말미암아 평안했을 거고 akkor én általam lettél volna 네가 나로 nyugodt, 말미암아 감사할 거고 én általam lehetsz hálás, 네가 나로 말미암아 기뻤을 거야. és én általam tudtál volna örülni. 그럼 네가 왜 나와 함께 하지 않고 De miért nem velem vagy együtt, 네가 네 생각을 따라 és a te gondolat után jársz? 그걸 지금 하나님 이 요나단을 통해서 우리가 보여주고 있어요. És ezt Isten Jonadán keresztül mutatja. 그래서 오늘 오전에 여러분들이 이 말씀 속에서 하나님의 nekünk. 마음을 발견했으면 좋겠고 Kívánom, hogy a mostani délelőtt órában az ige által Isten szívét ismerjék fel a testvérek. 정말 다윗이 요나단이 죽었다는 소식을 들을 때 마음이 아팠을 것처럼 És ahogyan Dávid is hallhatta annak a hírét, hogy Jonatán hogy halt meg Saulal együtt, 우리는 지금 어디에 있는지 hogy én most hol vagyok. 여러분 쓰레기가 있는데 Ha itt van egy szemét, 자, 이 쓰레기 더럽잖아요? ez a szemét piszkos, 근데 이 쓰레기가 쓰레기통에 있으면 괜찮아요. ha ez a szemét a kukában van, akkor rendben van. 그죠? Ugye? 쓰레기가 쓰레기통에 있는데 누가 뭐라 Ha 하겠어요? a szemét a szemétben van, akkor ki szólna erre rá? 근데 이 쓰레기가 쓰레기통에 있어야 될 쓰레기가 쓰레기 안 있고 De ez a szemét 쓰레기가 안 있고 nem a szemétes kukában van, 그냥 뭐 식탁 위에 있다든지 az asztalon van, 뭐 방에 있다든지 vagy a szobában van, 그러면 더럽다는 생각을 akkor 그럼 더럽단 piszkos. 말이에요. Akkor piszkos. 어울리는 자리가 있잖아요. Megvan a saját illőhelye. 아무리 좋은 것이라도 Bármennyire is jó, 어울리는 자리가 있잖아요. van egy illőhelye. Igen. 예, 딱 어울리는 자리가 있다. Van egy rendeltetési helye. 요나단이 있어야 될 자리는 어디였겠어요? Jonatánnak hol kellett volna, hogy legyen? Hol volt az ő helye? 다윗과 함께 다윗 옆에. Dávid mellett volt az ő helye. 그게 요나단의 가장 아름다운 자리. Ez a legcsodálatosabb helye Jonatánnak. 그래서 우리가 이 부분을 여러분들 생각하고 우리가 또 내일부터 시작할 때는 한 주 이렇게 시작할 때 Kérem, hogy a testvérek ezen az igén gondolva, holnaptól kezdődő új hétben, 하나님이 우리와 함께 하시고 우리를 이끌어 가시는데 mert ugye Isten vezet minket, 우리가 그 하나님을 생각하고 그 하나님이 지금 나와 함께 하신 걸 우리가 정말 믿고 이렇게 지냈으면 좋겠고 és arra az Istenre tekintve, arra az Istenben bízva tudjanak élni. 하나님이 내가 지금 어디에 있기를 바라시는 Hogy Isten most hol szeretne, hogy én hol legyek? 어디에 있는 게 하나님이 기뻐하실 것인지 Miért örülne Isten, hogyha én hol vagyok? 그걸 우리가 생각하고 살아갈 수 있으면 좋겠어요. És jó lenne, ha erre gondolva tudnánk élni így az életet. 오늘 오전에 여기까지 Ma idáig szerettem volna délelőtt. 말씀을 생각하면 여러분 개인적으로 좀 기도하는 시간. Kérem, hogy mindenki ma az igére gondolva először magában mindenki imádkozzon. 개인적으로 기도하시기 바랍니다. Kérem, hogy mindenki magában imádkozzon.